Szevasztok. Na, szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit. Kellemes vasárnap délután, itt vagyunk az FNC második napján, ahol ugye másfélszeres pontok vannak tegnapihoz képest. Ugye tegnap nem sikerült végig kommentálnom, ugyanis majdnem belealudtam az egészbe. De a mai napon érzem magamban az energiát, itt van a Milán is velünk. Hello. Ma lesz ki ébren tartson. Aha. Szóval kíváncsi vagyok, hogy végül ki fogja megnyerni. Az FNC. Ezt látjuk. Using the fact that there's so many duos here early on that they are looking for tags from afar. They're not directly going for box fights initially on these duos that are landing in the surrounding areas of Mount Olympus, but they're trying to get those tags as quickly as possible. And Mini Igen. later on. Yeah, they're taking advantage of all the teams that are landing there, contest them. I know a lot of people thought they weren't going to do as well. They're placed in 5th place right now. I know a lot of particular maybe coaches És hát, hogy mit tudnak a... to do as well as they're doing right now, but they're popping off, and this is the exact reason they're getting that damage nice and early on. They're not taking those close range fights at their drop spot more often than not. They're not afraid to, but what we're seeing, they're actually going back inside of the storm. Once they get all that surge, all that damage, they have the flexibility to go back and use all of these pads that are just dotted around their drop spot. They can then drop off Szóval reckless railways to get a little bit of loot, a little bit of extra. 3 perc múlva indul az a második nap. Előtte a leaderboardra, hogy tegnap sződött. Szóval és hagyjon meg a rák. Aha. Most már jó. Tehát az első helyen Svizi és Vanyak van. Tegnap ugye ők is itt végeztek az 5. game után, és úgy látszik meg is sikerült tartaniuk. Második helyen Noms és Cringe van, ők ugyanitt voltak. A harmadik helyen Kami és Seti van, ők akár még beleszólhatnak az első 2 csapatnak az elmébe. Bár Svizi és Vanyak egészen elhúzza, de ugye a mai nap másfélszeres pontokat osztanak a tegnapihoz képest, tehát bármi megtörténhet. Itt van 5. helyen Thomas HD és Kvízék, ugye tavaly második helyen végeztek 1 ponttal lemaradva. Ezt szerintem a mai nap nem szeretnék, hogy megtörténjen, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit tudnak hozzátenni ahhoz, hogy ezt a versenyt megnyerjék. Aztán följött Mörstecs és Malibuka a 7. helyre, ami meglepő a tegnapi elég siralmas kezdés után. De már itt vannak a 7. helyen, és mindössze 180 ponttal vannak lemaradva az elsőtől, 178 ponttal. 10. helyen itt van Rezon és Védál. Talán lehet esélyük, 200 ponttal vannak lemaradva, úgyhogy nagyon-nagyon sok jó game kell nekik, és nagyon sok rossz game kell az első csapatoknak ahhoz, hogy ők legyen beleszólásuk. Ez alatt talán már nem nagyon van olyan csapat, akinek lehet beleszólás. A Taysel és Venó 16-ak, ők nekik a top 5-re lehet talán esélyük, hogyha meghúzzák ezt a mai napot, és jól teljesítenek tegnap után. Pink és Vico az nem tudom mit csinálnak, az előző FNCS-en se szerepeltek túlságosan jól, de ott azt hiszem ennél rosszabbul, úgyhogy egyelőre nem áll rosszul annyira a szénájuk, de a másfélszeres pontok, azok még megváltoztathatják ezt, és itt van Flix és Jenis, akik eddig elég szarul teljesítenek. 105 ponttal a 29. helyen állnak, ők le vannak maradva 280 ponttal az első helytől, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mire lesznek képesek ezen a mai napon. Úgyhogy kíváncsi leszek.
hogy végül kiírod a top 5-be, ki lesz a top 1, ugye kiírod majd a top 5-be, a top 10-be, és stb. Nézzük meg, hogy mennyi pénzt kapnak az emberek, ugye. Első hely $170,000 kap, második hely 120,000, harmadik hely 100,000, negyedik hely 80,000, ötödik hely 60,000. Az utolsó hely, tehát aki már bejutott alapból, kap $1,000, ugye ezt el kell osztani, tehát 500-500-at kap a top 50 duó. Ugye van egy duó, azt láthattuk az előbb, akiknek 0 pontjuk van, de ők is kapnak $1,000, ami azért halljuk be annyira nem rossz képest. Havi fizetés. Hát ez egy több, mint az átlag magyar fizetés havonta, úgyhogy annyira nem rossz szerintem, bár hogyha úgy vesszük, hogy ez mondjuk a Fortnite-ban 3 havonta történik, meg annyira nem is jó. Hogy aki azért ezt a helyet érje, az nem menjen rónak. Hogyha streamel mellé megcsinál mondjuk videókat, és meg szponzoráció, meg stb., akkor úgy megéri, de egyébként nem valószínű. Úgyhogy vannak itt pénzek. A top 15 az 10,000-et kap. És utána meg már ilyen nagyon durva különbségek vannak, ilyen $10,000 különbség van két hely között, meg ilyenek, úgyhogy ja. De elkezdődött közben. Első ki. Úgyhogy let's watch that. Itt van, láthatjuk már is egyből Thomas HD-t és Quizit, ugye ők még mindig a Montulimpusba ugranak, és most már, jól látom, nem is 3 team, hanem 4 team ugrik ide. Velük együtt 4 team, úgyhogy kíváncsiak, mi fog történni. Jól emlékszem, a felvezetésben azt mondták, hogy itt van Cringe és Noms, ugye, akiknek az ellenfeleik ugranak most már Mount Olympusba, tehát ők a 4. csapat, akik feladták ezt a helyet. Mert ugye mindegyik gameben kikaptak. Itt van közben a Veno, már harcol Sneezyvel, és Podaszájjal, nem tudom, hogy Tyson hol lehet, és egyáltalán jön el segíteni, de úgy látszik, hogy Veno visszavonul ebből a harcból, és talán regruppol Tysonnel. Nem vagyok benne biztos, hogy aha, tehát Venónak már nincs meg a csapattársa, Tyson meghalt. Na most lesz bajuk. Tysonéknek így, hoppá, észrevették. Meglátjuk, mit fognak csinálni Venóval. El tudják-e kapni a picsáját. Yeah, they're fully just chasing. they don't wanna give these guys a chance to get back into this game at all. I mean, you can imagine how hard it is to kind of take down Tayson once. Now imagine Veno gets the reboot. You got to take him down yet again. But I think Podesai and Snazy know, judging by their loadout, the lack of materials, there's only so far you can actually go on a chase like this before it becomes more and more risky, and you really don't get anything out of it. Itt van Malibuka és Persecs. Gringate-be kezdenek még mindig, és egy csapat pont eszeli őket, vagyis hát egy csapat van itt a közelben. Úgyhogy meg kell próbálniuk harcolni velük, vagyis hát, hogy a Storm Surge-ot szeretnének szerezni, akkor Száj lesz. Versus is éppen próbál megszerezni a bedált, öli a farkasokat nagyba. Közben Malibuka próbálja föln tartani. But having such an arsenal at your disposal, you got to be able to kind of take advantage just a little further. And this fight Versusnek lehet be kéne nyomni azt a flowberryt, ami ott volt a földön, de lehet, hogy nem vette észre. Közben Csepp és Ini harcolnak. Sikerül is megölnék az egyik srácot, de a társok úgy látszik, hogy
really almost all Az day első ügyletig megpróbált yesterday, but elmenekülni, throughout the és talán semifinals sikerül in is general, közben they're one of the teams that we kind of looked at, hátba maybe a lőtték top 5 tíniéket, potential úgyhogy to win it all. And with 1.5 Skrill, ha point jól látom, multiplier here today, el tud they're definitely menekülni gonna have to pick up talán. the pace, not only in eliminations, but be a little bit more Nem successful. tetszik, hogy közelben marad, lehet, hogy elbújt egy bokorban, ugyanis itt van egy másik csapat a közelben, a minimapon látszódik, igen, itt Saito és csapattárs itt van a közelben. Közben Noms és Cringe kerülnek Cringe and Noms now getting aggressive towards Jakey and csatába. Twine. I think we expected to see this, right? When you're playing out of lavish lane, you're not contested. You gotta be eager for surge. You have to roam out of your POI to deal some damage, and that's exactly what they'll do here. Cringe and Noms are one of the better fighting teams, and so they won't shy away from a fight. Especially with how well they were doing yesterday, you kind of spoke on it and touched on it a little bit, and that's how you start to build that confidence. It's very, very important for a lot of the teams and players here today to be able to channel that momentum from day one and continue it on here in day Mivel ugye nem two. contesztelik őket, ezért itt próbálnak meg Storm Surge damage-et szerezni, hogy ezzel ne legyen hátrányuk. Így. Közben Nomzot chance snipe-olták, úgyhogy And these kind of mechanical areas can be the difference maker. If they go down now, again they start looking at advantage they have in the leaderboard. It starts dwindling away. But Cringe won't be thinking about that right now. He'll be thinking about how he can keep his team in the 2v1-ben game. marad JK és Töki ellen. Yeah, Noms really has only one decision. As soon as he went down, he knew he couldn't save him. So he just quickly disengaged using the flowberry phase to create as much Szép volt ez a headshot snipe. Az igen, bazdmeg. Közben Traxer és Glupsi harcol Daboel és Relvis ellen, ugye az előző nap első game győzteseivel harcolnak, vagy győztesei harcolnak. Traxer és J-betűs csapattársa ellen. Igen, ugye ők most 6. helyen állnak, és közben már itt van két másik csapat, az egyikük a bokorban kempel, a másik oldalról próbál meg közeledni. Lehet, hogy itt egy 4 csapatos küzdelem fog kialakulni, és vannak még csapatok a közelben, úgyhogy ha esetleg észreveszik, hogy Amúgy ezt nem tudom, tudod, hogy kitakarod a Storm Surge-et a kamoddal. azt mondjuk tényleg. Aha, megállt a közvetítés. Fasza. Eljebb hozom. Kikapcsolom a szívak. Rakd ezt túloldalt. Hogy mi a helyzet? Nem tudom. Neked sem megy? Nekem megy. Jó. Értünk. I like the way you asked the question because it's easy to stay positive and stay confident when things are going well. But how do you pick yourself back up when things aren't necessarily going your way? And that's going to be the first test I think they'll be facing all weekend because they're also one of the teams that didn't really have to deal with Surge because they were so proactive, especially with that off-spawn fight. Tehát Was you switch on over? itt vagyunk. That was kind of quick out of the gates. The player get eliminated. Veno able to get Tayson back. We saw Itt van Tayson, visszakerült a játékba, ahogy látjuk. Venónak sikerült jók is tető. Hát ezek a tetők, ezek szopásak. Venó közben letörte ellenfelét, és ezzel úgy látszik meg is van elégedve, szerzett körülbelül 100 damage-et, és inkább hátrál. Pop off, frag out. Minimano was highlighting just a lack of refreshes, a lack of eliminations in the deeper stages of the game. I think some of their problems come from the earlier parts of the game, right? Mid-game being able to get to end game stacked, but we know what Veno can do.
when he's on his best, he's one of the most prolific fighters we've ever seen. Surprise, surprise. Vanyak and Swizzy here in the storm. Csak ragd át a túloldalra a Using kamot. to their benefit just to get around. I mean, this is a recipe for success we've seen a bunch of teams tap into, and it is definitely benefiting our first place team right now. Yeah, and just the way Is players it are able to kind of Viewparty? utilize it. Pause for a second on one thought. Cringe still looking like he's going through a battlefield, the one that kind of left over from Lavish Lair, trying to scrap together whatever he can to continue to spread that distance. But I just wonder, does he even know that they're still kind of eyeing him? They're tracking Figyelj, him. mozog It doesn't look like they're going to go after him this time around, so Cringe does have a legitimate chance to get Noms back into the game. But it's definitely not going to be easy because he's moving closer and closer in towards the zone. Ezt To where akarom a lot majd of the people ugyanebben that landed vonalba, towards the mert north will end up in this position just like the players towards the east. érted. Mert 470. Én botja van, én botja van. Mi ez a piros kocka? Hát, nem hagytad ott, jó. Oké. Some of those other teams towards the west, they hear this reboot go off, they will be És akkor ez eagerly csak awaiting. húzd és invertáld. Sangild and Még I was egyet, going to say ja, és most Marius, följebb. looks like he's already taken down. Underworld not necessarily faring well Még for egyet. this duo so far on the day yesterday. They've had a ton of shines Nem, and még. shining moments to where you know they Még have what egy it takes to pixel. pop off. It's just continuously game Oké. after game in a contested drop like the Underworld. They haven't been able És to put together invertáld, on a invertáld consistent kamot. basis. Az, So I'm just hoping for day itt, 2, even though ja. Marius No, is already nem down, vertikal, Sangild, there's a lot of nem. space for him in and around the Underworld for him to Horizon. attempt the reboot Nem. and get his teammate back. I just want to see them start to pick Ah, up ez that most jó pace volt, that és we most know they can vertikál. achieve. Szia. Jaj. And again, Na more tehát, of those itt van storms. Thomas és a kéfer. Analysts broke it down. This is what Queasy and Thomas are doing to just bypass mid games completely, Jacob. I mean, we're seeing a lot of these northern zones, northwestern zones. If your team like Thomas and Körben rotate all the way lurkingelnek from éppen. mountains, it's tough, right? You end up using a lot of materials, a lot of your shields to get by. So they've decided, yeah, we don't want to do all that. We're just going to stay in the storm, use the wings to get into better spots throughout the storm. We can go through POIs like this here in Reckless Railways and pick up some extra loot, some extra shields. You can cap our materials as well as we go by. And then we can get into Elég mélyen vannak a körben, de van még egy csapat, aki itt van, és közeledik feléjük. It's pretty ingenious from them. I Szóval think the big thing was over the past week, Queasy has meglátjuk, emphasized how mit he's tudunk just figured csinálni. out how to play the game, right? A lot of their poor Mit tudnak performances this csinálni? Itt van season közben was sort of Seti, playing tournaments elvesztette a blind, didn't know csapattársát what to do, Kamit. but now they have Talán megpróbál egyet snipe-olni, elrontotta a snipe-ot, ezzel elesett 110, kötőjel 290. Surge damage-től. Nem jó számára, de hát ez van. Ha valaki le van nokkolva és úgy sebez meg belé, az is be lesz számít. Régen Chapter 2-ben azt csinálták, Chapter 2-be, hogy valakit lenokkoltak, bementek a boxába, egyikük fölvette ugye a izét, a nokkot, mert ugye nem mozog, és akkor a sniperrel headshotolták, és az akkor 300 vagy 290 izé. Az akkor 290 damage. Megfogod, leszedsz belőle 80 HP-t, felhívod Chuck Splash-tel, leszedsz belőle 80 HP-t, Hát igen, csak annyit nem ér. Tehát annyit nem ér, hogy izé. Hogy akkor ezekkel a vagyokkal. De annyit nem ér. Hogy ő az csak shieldet tölt, szóval. Onnan tudod, valaki ezt kijátszaná, és ilyen lenne egyből a game elején ezres Storm Surge, ez majdnem game elég nem. Nem, mert hogyha egy shot snipe alatt 300 damage plusz, amíg mondjuk 200-at belevittél, mondjuk belevittél itt, amíg 200-at. Ja, és akkor utána lenokkolod. Hát nem, beleviszel 200-at, beléviszel 200-at, azzal nokkolod, és izé. És konkrétan, utána még belelő sniperrel, headshotot, az izé 500 damage. Aznál meg már gyakorlatilag majdnem, hogy game végéig meg vagy. Na, de a headshot sniper 5 farmolnak még a HP-ját, ugye ezzel, amit mondtam.
Közben Cringe egyedül marad. Nomzot levitték a földre, azt a Zeus lehet, hogy el kellett volna hoznia. And Cringe, the only downfall here is he hasn't really been able to get too many opportunities to get Surge, but the fact that he's been alive as a solo for so long, running around, playing a huge game of hide and seek, where they finally find him on the other side, that Chiefs and Turtle that lands such a good first shot, but he's ready to start fighting back, no longer trying to run around and take the fight to Chiefs as he lands just another good shot, backing down his Azt hiszem nincsen replay, mert régen kihasználták az emberek, csak a Fortnite nem jött rá arra, hogy elég lenne, hogyha akkor posztolnák a replayt, amikor vége a meccsnek teljesen. Mert ugye régen úgy lehetett, hogy valaki meghalt, ugye kiment a lobbyba, ugye a pontjai megvoltak, és ezzel megjelent ugye a leaderboardon. És utána rányomta a nevére, nyomta, hogy ugye watch, és utána meg bement gyakorlatilag a gamebe, és pár másodperc, vagy mondjuk 1 perc késéssel tudtad nézni a gémet, és ezzel mondjuk el tudtad mondani, hogyha van egy csapat, akinek nincsen white híjjel, kim vannak a körben, jönnek be, mit tudom én, és akkor valaki ugye nézték közben a replayt, miközben beszéltek ugye a duóz, és ezzel ezt azt hiszem kihasználták, ezért azt hiszem megszüntették azt, hogy lehessen nézni a replayt. Csak ugye a stream az hány percet van vissza egy éve? Lehet nézni most. Ja nem. Nyomok rá egy watch és nem lehet megnézni. De nézi azt írja, hogy valaki megnézi? De gondolom már a stream is úgy van, hogy pár órá, vagy nem órával, vagy egy game-mel vissza ebből. A stream az 15 perccel később kezdődik. Ugye 15 percet nem tudsz. De úgy most lehet watcholni, de az a baj, nem tudom jól irányítani a kamerát, szóval ez nem jó. Seems like a lot of their experience, a lot of their planning was to come into a set lobby just like this. They found at least one elimination so far. Even though Storm Surge is active, it's all about staying above that threshold, whether it's by 300 Közben Cringe-nek sikerült revoltolni a Nomzot. Ami elég. Kebab az kicsoda? Ezt mondom, hogy most fingom a játékosok feléről, nem tudom, hogy ki. Kebab nevű csávó. Robo kebab. Ez valami ilyesmi. Down on Surge as well. They might just be easy pickings for any team that is sitting here on the edge of zone. És Nomznak kell Storm Surge damage, ugyanígy. Nincs elég, mert 52 vannak a limit alatt. Viszont Cringe-nél van egy Zeus, amit esetleg arra sikerült 80 damage-et szerezni, de ezzel csak 6-tal lett a limit fölött, ami nem túl sok és nem elég. Unfortunate circumstances for Cringe because now he's once again left as a solo. The only blessing he has Nomz lement a földre. Csak azt nem értem, hogy nem nokkolódott. And again, I don't want to harp on this, right? But that was the biggest question about them. Now, Egyből halt. Nem nokkolódott, egyből halt. And the first game isn't looking as sweet as it was láttam, hogy yesterday, Rezon right? valakit meggyilkolt. Either this becomes a reoccurring problem for them, Rossz, nem or maybe rossz. just Lehet levegőben nokkolták. in the long 12 games we have. Nézzük, Malibuka mit csinált. Malibuka here over towards Grim Gate. Számomra úgy tűnt, hogy falon Down. keresztül Cringe. But he's still playing this one as a solo. Mustache is jött el, de ő is egyedül van, úgy látom. Hiszen a Murstach is meghalt sajnos, vagy nem sajnos. Számukra eléggé sajnos. Közben Swizit és Vanyakot látjuk, hogy az első ilyen álló csapatot, ahogy harcolnak. Ők 500-zal vannak a limit fölött, szóval nekik nem kell aggódniuk a Storm Surge miatt. Swizinél van a Mythic AR. Próbálnak rotételni. Nagyon sok csapat és játékos van körülöttük, úgyhogy óvatosan
kell játszani, de jól látom, benne vannak most már a körben. Sikerült egy kevés damage-et szerezniük, ami rá egyáltalán nincs szükségük, ugyanis 500-ra vannak a limit felett, úgyhogy ezzel game végéig már kihúzzák. Letörték. Getting damaged any way that he can, and UPL. this is where you're going to see it really come into play. As this zone does move a little bit up those mountains, you see the flow berries, you see the wings of Icarus, something that's been popularized so much this weekend. That's going to be the biggest tool in their tool belt, and it's been the biggest tool with the zones that they've had. Ötöket sebez a kör, és közben még lövik is, valószínűleg nem fog beérni, hogyha de sikerült kijutnia, de közben megérkezett egy csapat a fejére, és így meghalt. Közben a Veno és Tyson-t láthatjuk teljesen zavartalanul, meg ha senki nem. A bunch of teams around them, they can just rotate towards zone relatively freely. But that doesn't mean that they are sitting in a better spot in the context of the game, because you can see here below on Surge, materials aren't incredibly strong. Could do with a bit more brick Veno, but the rest not too bad. He'll get some of that as he rotates his way on in. Where they're going to get their damage from becomes the question. Running towards congested. As they get towards the safe zone, there will be a bunch of teams awaiting them. Yeah, there's not going to be too many opportunities. I might have to like choose up next to a team, box up. Csapat itt van. Vagy ha elmenek jobbra, össze két-három csapat van, aki át kell vergődniük. Lehet csak sniper talál, akkor ez könnyes. Venónak mindössze egy darab lövése van sniperbe, okosan kell elhasználni. Nem tudom, hogy Tyson de neki adni, vagy nem, de nincsen elég Stormsurge damage, 93-mal vannak a limit alatt, és nincsen ember, akit lőhetnének, mindenki be van boxolva. Most a sniper töltényével nem talált ellenfelet. Szóval... 43-at sikerült mindössze Venónak szereznie, de sajnos lenokkolják, és Tyson is meghal a villámoktól, valamint az ellenfelek is verték őt rendesen. Közben elindul a kör, elkezdődik a rotation, Védel és Rezont láthatjuk, akik egészen sok killer rendelkeznek, már 7 killjük van. Ez a game talán az ő oldalukra is állíthatja a mércét a végső győzelem fele. Értelmes volt, nem tudom. De engedjük csak el. Közben Swizit állítotték be a boxukba, megszerezték ezzel a Mythic AR, nem tudom, hogy valamelyikük elvitte, de az biztos, hogy Swizi már nem él, a teammate-je viszont még él, vanyak, de nincs túl sok Matia, 26 build-jel rendelkezik már csak, és nincsen semmiféle híjese, szóval neki nincs túl sok esélye arra, hogy ezt a gémet megnyerje, bár láttunk már solo clutchot, de így elég nehéz, kell neki majd egy refresh, hogyha esetleg valakit be tudna ejteni a boxába, az jól jönne neki. Védál, és Rezonnak is kell majd egy refresh, ugyanis nincs túl sok Matia Védának sem, de náluk még van ugye Fizz, valamint Mini Shield is. Itt van Thomas HD és Queasy, ők is egészen jól állnak eddig ebben a gameben. Még csak egy killjük van, de eljutottak az endgame-be, és már van 273 pontjuk. Esetleg megpróbálhatna Thomas valakit ezzel a Lega Sniper, amit most szerzett, kisnipolni valakit és megszerezni a refresh-t, ugyanis nekik is szükségük lesz majd rá. Itt van Chep és Tini. Közben egyből visszaváltottunk Thomas HD-kre, és talán harcoltak valakivel, de nem sikerült összeszedni a killt. Thomas HD-nek semmi materiálja nincs, nem tudom, hogy Queasy-nél van-e sokkal több, de nem valószínű.
It's about trying to get a refresh, trying to get some materials that can keep them in this game that bit longer. Meglátjuk, hogy mi a helyzet. Big bush bombs as well, waiting for the last moment. Queezyt lenokkolták, Thomas HD próbál a bokorban össze-vissza rohangálni, hogy ne kapjon találatokat, valahogy végül talált egy lukat, ahol leesett. Össze-vissza ugrál és próbál túlélni, muszáj beugrania majd valakinek a boxába esetleg a dasheglést használva, és megszerezni egy killt, de amint ezt kimondom, már meghal, és közben a high groundon Fastrok és Kebab, a kedvenced, Milán. Kebab van a high groundon, csak mondom. Jó. Ami egyébként nem jelent semmit, ugyanis tegnap a high groundon lévő emberek nem igazán nyerték meg a gémet. Legalábbis az első 3 gameben úgy emlékszem, hogy nem sikerült megnyerniük. Közben Vanyak még mindig életben van, és van nála 2 darab fizz, hogyha be tudja nyomni ezt a fizz fullosan, akkor lesz 130 HP-je, ami még akár adhat neki némi esélyt. Muszáj lesz egy refresh szerezni, ugyanis nincsen semmi materiálja. Össze-vissza futkároz, próbál egy embert találni, akire rálőhet, és megölhet. Közben Rezont láttam, és még Védál is él a bal alsó sarokban, ott vannak valahol, így igaz. Ez nekik nagyon jó game lehet, ugyanis amint láttattuk, már volt 7 kijük, amikor legutóbb látjuk őket, nem tudom, hogy azóta szereztek-e még. Próbálja most egy kicsit a high groundot lőni, de Robbaszkában. Vanyak az nem tudom, hogy mit csinál, de nagyon jól csinálja. Valakit meg kéne ölnie, most talán meg fogják ölni, bemegy Rezonék boxához, próbál össze-vissza ugrálni, és most Védál és Rezon öli meg. Védál és Rezonnak 13 kije van ebben a meccsben, és top 3-ba vannak már. Rezon megy föl, próbál fölépíteni, nem sikerül neki. Lassan elfogy a materiál, lenokkolja Destrut, meg tudja szerezni talán a refresh, nem sikerül neki. Fastroki leugrik közben, megszerzi a Rezont, és Kebabék nyertek. Közben Védelék harmadikok lettek végül, 13 kill, harmadik hely, ezzel eléggé följutottak szerintem, úgyhogy ez egy nagyon jó game volt nekik. Lehet, hogy csak ez a game kellett ahhoz, hogy beinduljon végre az a bizonyos pontszerző vonat. Úgyhogy nézzük meg Fortnite-on belül, hogy a helyzet. Nézzük csak. Az első helyen továbbra is Svizi és Vanyak állnak most már 476 ponttal. Ezzel a game-mel Rezon és Védál följöttek a második helyre, 340 ponttal rendelkeznek, de még így is 136 ponttal vannak az első hely mögött, ami nagyon durva. Nekik nagyon sok ilyen game kéne ahhoz, hogy föl tudjanak menni. Ugye a végén itt Vanyak nagyon-nagyon clutcholt szólóban, nagyon sokáig életbe tudott maradni, és ezzel hozta a placement pontokat a csapatnak. Ez egy hatalmas clutch volt Vanyaktól, hogyha előbb meghal, akkor Rezonék sokkal közelebb tudtak volna kerülni, hozzájuk is sokkal szorosabb lenne ez a végjáték, de ugye még bármi megtörténhet. Vanyakéknak csak egyetlen rossz game kell ahhoz, hogy Rezonék ezt megbüntessék, és följöjjenek esetleg az első helyre. Úgyhogy a győzelemért folytatott csata egyelőre még nyitott. Ha ez mondjuk 3 game-mel később lenne így, akkor már nem lennék benne biztos, hogy lenne bármi esélye Rezonéknak, de mivel még van hátra 5 game, így még bőven van rá esély, hogy nyernek, és a győztesek följöttek a 4. helyre, Kebabék, Thomas HD-ék ott maradtak végül az 5. helyen, Kami és Seti leesett a 6. helyre, a 3. helyről ugyanannyi pontjuk van, mint Thomas HD-éknek. Nézzük, ki van még itt. Mörstech és Malibukának nagyon szarul sikerült ez a game, leestek a 14. helyre. Ők nekik már tényleg egy nem tudom, isteni áldás kell, hogy ezt meg tudják nyerni. Már több mint fele, kevesebb mint fele annyi pontjuk van, mint az első helynek, úgyhogy itt túl sok babér már nekik nem fog teremni. Ki van még itt?
Hát Pink és Vikónak ez a game se jött össze túlságosan, ők is valószínűleg már lekéstek erről a győzelemről, és Flixi és Jenisnek sem lesz már túl sok esélye. Maximum a top 10, top 5 talán, de ezek alapján nem hiszem, hogy fel tudnának jutni a top 5-be, vagy akár a közelébe. De meglátjuk. Kebab. Van kebab. Évként robban, de kebab. Robbanó kebab? Ajjaj. I think for those guys, yeah, let's just play high, let's get off to a good start. It's not just eliminations that are worth. Ezt a follow-t, azt nem kapcsolat ki a túloldal. Ja, benne van a mapban. Was it 15 eliminations maybe there at the end, something along those lines? Absolutely 14 eliminations. There we go. But that is incredible. It's exactly what we expect from this team as well. Takata, they're two incredible fighters. Rak följebb. This pop-off potential and what Invertálva. start the day with a massive pop-off like that. Yeah, I mean, if I have to pick and choose as well between a first place 4 elims or a second place 14 elims, you know, I'm gonna pick the 14 eliminations, right? And you can see how that shifted the leaderboard as well. Vadil and Reason now in second place, and Fastroki Rabam 4th. Yesterday, Vadil was 10th, Fastroki was 11th. Aha, ez így nem lesz. In the top 5. Hagyd ott a túloldalt, azt rak följebb egy kicsit. De faszom. They would probably be in that second place spot right now. Swizzy and Vaniak, though, we have to give massive props to Vaniak because him and Swizzy, they were not shy in taking fights as we headed into the end game. Swizzy goes down. Vaniak was playing hide and seek with the rest of the lobby and managed to secure 4 for the team, Takata. It was such an incredible Nem performance. láttam, hanyadikak voltak kebabék. I mean, it's what we talked about Kebabék before. negyedike. Even if they have Whoa. hurdles, they overcome them, right? They had to travel the most distance yesterday, so even if today they have, you know, difficulties with surge or whatever, they're able to do it. I mean, they manage it. They 3 get to havonta the van end game and they get FNCS. those points needed to maintain that consistency. 3 and havonta van that's why it's FNCS, making it minden look szezon almost like végén, NA ugye? right now with the difference between first and second place. Most kebabék fognak nyerni. Vaniak, he always comes up with the solo clutch. I don't know how he does it. Swizzyék szerintem ez beúzzák. But every single grand finals, he always seems to have this one game where he clutches up. Usually gets a few more Előzőt eliminations than he got in kinyerte. that last game, but just showing Malibukan Yeah. nem on őrzett. top for a very good reason, Frankie. They deserve to be there because when things aren't going their way, they still have what it takes. Kik mondtam, hogy kik fognak nyerni akkor. Rezon meg a Védel. Ja. Most a másodikok. 148 ponttal vannak. Ja. Akkor is kebabék nyerni. Kebabék sincsenek olyan messze 180 pontra, azt hiszem. And Thomas unfortunately wasn't able to get eliminations, but it wasn't a bad start to their day 2 campaign, Mini. Yeah, not at all. I mean, you saw them on the leaderboard right there. They're kind of treading water at the moment. They're not moving positions. They're not moving up. They're not moving down. And of course, with both players, or with Queasy going down early there, it made it difficult for both of them to actually make a decent end game out of this. The way that they were playing though, that entire early game allowed them to get to that end game. As Levin mentioned on the cast, they're just bypassing that mid game. They don't need to try and fight teams, go for too much surge, as they get it all done early and then stay back in the storm. So I'm expecting to see lots more end games from this team. This is not the end for this duo when it comes to getting to end game, and I'm sure we'll get there and have a little bit more success in the future games. Yeah. I mean, 100%. But you even saw there, Thomas HD in 8th zone had 85 builds to work with. 9th zone, he had like 7, 6. So something, you know, clearly caused the difficulty there. But the positive factor is that they got to that end game initially with a good amount of materials. So if they can do that consistently, then I'm sure that they can get it done. And Thomas, historically, he's always had a better day 2. So the fact that they didn't have a bad day 1, a very consistent day 1, should really be making Queasy a happy in-game leader right now. I'm curious to see what's going to happen to Cringe and Noms, though, as we head into game number 8, because Jake Booker and King Cringe, who they were farming for Surge yesterday, have changed their drop spot to Mount Olympus. And I do think it showed in Cringe and Noms' performance, especially as Noms went down early. So let's see if they have a better start to game number 8 as we head back to our casters. It is Jacob and Levin. Thank you very much, Frankie. Look,
that game was a big warning to the rest of the region, Jacob, because what we saw from Reason and Vidil was just how powerful this format is. One big pop-off game can change everything for you. Yeah, I mean, with how well they have been placing, though, they need to be careful because of this format. As long as Swizzy and Vaniac make it into these late games, they turn a 70-point lead to start today to almost a 120-point lead. Hopefully, somebody could slow them down. We'll find out if anybody could be that team with game number 2 starting now. Az addig game mai nap, második everybody nézzük. will have their A eyes helyzet. on how things evolve around the map. Will we see players start to switch things up? Will we see players continue their reign of aggression? Will we see another Northwestern zone? I mean, Swizzy and Vanya got to be thinking, come on, someone at Epic got to do us a favor here. They But the managed thing to... is, I was gonna say, I'm not sure them getting zone will help them as much as traveling, because the way they are moving through the zone, they get their early game surge with the teams that are around them, maybe even taking advantage of the triple contest at Mount Olympus, and then they are so late to rotate out that they avoid every single mid-game fight. That's gonna allow them to stay alive as long as they have. So honestly, we're gonna need somebody to notice Swizzy and Vaniac early if they have any attempt to take them out. And this becomes interesting here. You see Queasy and Thomas landing towards the middle. Destru sort of landing on that south building. There's a bit of a switch up, right? Yesterday in the 6 games, Queasy and Thomas had more access to that building. And so we'll see if that maybe is a potential weakness in some of their early game plans over at Olympus. Marco and Asa not having the best of times here against Volko and Vortexes off spawn. Asa's already down, and that leaves Marco to run off and try to keep Nem this voltam game túl alive. Ezt Szavasz. akartam mondani, hogy Just only hope he gets the rebound azt hittem, hogy card. 3-an He szóló has the droppolnak space Pleasant to try to get piacába. the revive and Ja, get nem. his teammate back into the game. Itt Otherwise, ilyet he's nem gonna have to csinálnak, go itt right back mindenki into együtt Volko and van. Vortexers. As we move on over to Snooty Steps. A fight that we've seen kind of be touch and go Itt throughout the day yesterday. egyszerűen, hát Some of them 50-50 straight out of the gate, others being so prolonged that Így. Ott egyedül volt valaki. Valakinek nagyon nagy, nagyon baszó szóló játékosnak kell lennie az, hogy 2v1-ezni tudjon egy csapatot. Ezt hogy nem találták el? Nem? De itt van közben kebab. Our game winners from game number 7 in the midst of a fight here. Robban kebab. And it looks like one Hát that they nem have lehet átlőni a Fortnite quite some good kitalálta. control over. Wow, Robban Itt tesó. is an Kebab az absolute bassza. sometimes in box fights. Szép. Kebab egy Make sure gól. not to overcook either, allows for Strokey to come in from Most tanult meg behind and játszani. close things Jött a out. börtön, most megtanult játszani. That's going to be some No, nice no, damage to no, start off this game. Yeah, it's definitely going to help them be a little bit more smooth sailing, especially Közben if they have to Snooty travel Says-ben far 3 for csapat this next harcol. zone. Just jump back on board, Sky and Scroll. The Scroll games have és been turned, Sky seeming to be on the back harcol. foot. That's two, some on the other side. Számomra That's something tök to get a little ismeretlen more aggressive. emberekkel. That wasn't the original team that Sky and Scroll were actually fighting to start this game off. It was a third party. They wanted to interrupt it and really try to take advantage. Unfortunately enough, all they've really been able to do is separate Sky and Scroll, which if they could take advantage of this separation will be good. Otherwise, it Úgy looks látszik, like hogy they az have to ellenfél unite. csapat nagyon keresi őket, nagyon szeretnének killeket. Tucson Nem állnak túl, 58 pontjuk van. Úgyhogy kell nekik egy nagyon jó game az, hogy get some early visszajöjjenek a damage off. meccsbe, vagyis hát az első helyet azt már biztosan nem fogják megszerezni. Matematikailag nem lehetetlen, de valljuk be, hogy nem is ságosan lehetséges ez számukra. Közben Védál fullboxolja az összes nem létező embert a mapon, ahogy nem tudom mit csinálni, de W-kízik. Védál és Rezon nagyon durván. Meg tudom érteni, hogy szereztek az előbb 13-14 killt. And I mean, this just works so well for Reason and Vidil. I can't imagine Doom and Icelis are walking out of Mount Olympus with the most amazing of loot after claiming what, one building. You know, it's probably not looking too good Aha, for them. tehát So pont az egyetlen most pont cases, nélküli Vidil and Reason csapat, will have a leg up in this fight. vagy
Ez csak bug. Úgy emlékszem, hogy nem ők a pont nélküliek, de lehet, hogy őket fájtolják. A vége elég, 36 pontjuk van. Írja oldalt, amúgy nem tudom, látod de. Ja, látom, most látom. Hát akkor se állnak a legjobb helyen. Közben Vedát lehet szétbasszák. Persze. Miért nem váltsunk át Rezonra, amikor ott van a fight? Na, köszönöm. Szóval Rezonéknek nagyon kell ez a killők, most úgy tűnik átmentek agresszív módba a mai nap. És az előző game alapján úgy tűnik, hogy eddig beválik nekik, ugyanis szereznek Stormshadow damage-et és ezzel valamint killeket is, ami hozhatja a pontokat eléggé. Közben egyébként Rezon kezd kifogyni a materiálból is, valamint ammóból is eléggé. Elég hosszan elhúzódik ez a meccs, ez a harc, és Vedának, vagy Rezonnak mindössze 7 darab ammója marad, valamint 2 buildje. Rezont szétbasszák, közben Rezon meghalt. Nem halhatnak meg itt, hogyha meg szeretnék nyerni ezt a kompetíciót. And this really has gotten shaky for the Germans. Vidildo with some counter-aggression again, just not letting go of this fight. He's trying to even the odds. Just doing the best they can. You know, Reason's just on the other side of that build. It's like a game of chess between the two. And Nagyon szép. Az igen. Nem is tudtam, hogy a csapattársa le volt nakkolva. Ja, hogy itt nakkolja le Vedál a másikat. Az szép volt. Szép volt. Közben itt van Szfizé és Vanyak egy toronyban csücsülnek. Szépen. And it might help Vidal and Reason just a little bit. Yes, they had to use extra resources. It Look got at real Keith, dicey with Reason going down altogether. But now you got to imagine what that's doing to their overall surge, giving them a little bit more freedom. And plus, if that bunker does spawn next to them, they can even stay in. Ami történt a baracsatában, amíg nem voltam itt? Vedal lehozta. Because they have the surge and Queasy and Thomas might not. Közben Noms és Cringe harcolnak. Silly Szebe, akinek nincs túl sok HP-ja, és le is lőtték, ez replay volt egyébként. Itt van Csepp és Tini. Írtam úgy, hogy replay. A much easier fight than the one they tried to get onto Jakey and Twy last game. That damage could be the difference between them having a good mid game Látszik, now ők is compared to the shaky one they Stormsurge had damage-et in game akarnak number szerezni. 7. Mindenki használja ezt a DMR-t. Én a büdös életben nem venném föl, de velük ugye profi játékosok, ezért ők egy tudnak vele lőni, 2 gyakorlatilag olyan, mint egy autósniper, 60-at damage-el testbe, és 8-at lehet vele lőni, szóval valaki jól lő vele, akkor ezzel lehet a legjobban Stormsurge damage-et szerezni, másra viszont nem igazán jó, ugyanis közelít ugrásra nem jó. Sky looking to pick up the pieces as Scroll is no longer here. Sky próbálja megtalálni csapattársát. Őként a közelben még van egy csapat, akik, hogyha esetleg meghallják a rebootot, akkor lehet, hogy visszajönnek feltakarítani a maradékot. They got to start to hear this reboot as well. So even though they have to rotate to the zone themselves, they have the option to kind of take their time, stagger it out just a little bit and try to gatekeep Scroll and Sky. Közben Psycho Cool és Voltiax harcolnak.
You know how active a lobby like Map this can be, especially szélén with so Destiny. much on the line. Destiny is trying to run, and that's the other side of that Mount Olympus. Itt van Kiro és Olympus Mappi. team's really struggling to get anything in these Éppen games. I mean, meglátnak egy csapatot, és all of them egyikük letting up and elsnipe-olja. leaving, running into teams who just Már egyből oppá, és közben egy headshotot is sikerült Mappinak találnia, úgyhogy így már hatalmas AP-előnyben vannak, de ha jól látom, Kiro is kapott egyet, úgyhogy inkább visszavonulnak. Szerintem ez nekik elég is volt, 200 damage-et sikerült kiosztaniuk egy sniperrel, meg egy DMR headshottal, és nekik ennyi elég is volt, nem is kell több Storm Surge damage, tehát vissza is vonulnak ebből a harcból, nem folytatják. Közben Clownskit itelik elég durván le, Voltix próbálja megtámadni X-Force-ékat. They think this could be a sign of weakness for them to try to engage on this. just backing up a bit. I was curious about how they would get their surge, right? Because Voltix and Cool landing sort of all the way in the bottom right of the map to the east of Brawlers Battlegrounds. If I'm being honest with you, Jacob, I did not expect to see any team doing well out of that spot. It's such a tough spot to play out of. But they've been doing very well from there. Yeah, just kind of looking. They have a couple launch pads they can use, especially if they find a Flowberry Fizz to make the rotations a little bit easier. Very similar to Swizzy and Vaniac, they kind of go on foot. Just Queasy and Thomas feel like the only team that might be left in the game from Mount Olympus, and they haven't rotated far. That might have been the key in this game. Yeah, and this zone is a bit different for them, right? They obviously pulled the zone, so they decide to base up here at Mount Olympus. And Thomas has actually taken the Mythic, right? We've not seen that at all from these guys. Actually opting to take down that Mount Olympus boss and pick up the Mythic DMR because, yeah, they want to do just this. They want to sit in this base and Thomas try get tags from afar. Csapatok. Napon egy csapatot jelöl. Ott van Son és Védál. Ők amúgy azt sem tudom, hogy hol kezdenek. De valahogy ide kerültek Mount Olympus közelébe, úgyhogy most ha jól látom, akkor egy bunkerbe lettek célba. Bementek egy bunkerbe, közben Voxster és Pixibá, ahogy én hívom, a Storm mélyén próbálnak farmolni materiált, és próbálják kihílelni a kört. Itt van Seti és Kami, az első game, ha jól tudom, nem ment túlságosan jól. But here in game number 8, the second of day 2, things not looking too bad for them at all. Tegnap nekik volt a legtöbb top 10-es meccsük. 5 game a 6-ból top 10-es game volt számukra. És pedelnek Brawlers Battlegrounds felé, ahol elméletileg Swizzy és Vanyak kezd. Bár most egyenlőre nem látom őket se itt a minimapon egyenlőre, se a képernyőn nem látom a nevüket, de lehet, hogy ott vannak valahol. A medál az ott van hagyva viszont, nem tudom, hogy vajon Swizzy és Vanyak merre található, biztosan valahol Surge damage-et próbálnak szerezni. Közben Jenis és Flixi harcol valakivel a körben, Mappi és Kiróval harcolnak a körben. Vagyis hát tegelgetik egymást, de úgy látszik, hogy most szétválnak és megszerezték az elegendő damage-et, ami kellett nekik. Azonban a Mapit és Kirobot, ha jól látom, 2 vagy 3 csapat is fogja várni, amint beérnek a körbe. Egy hatalmas build fight van mellettük, úgyhogy vigyázniuk kell, de úgy látom, hogy nem figyelnek rájuk igazán, úgyhogy szerintem nem kell aggódniuk. A nagy
Even though they're in zone, they don't got far to go, and there's not too many players contesting Ha Pink this és side Vico of the az, map, or at least akik for now. You can see a harcoltak, couple of them floating in abban from a the distance deep in the fieldfightban az zone. egyik Others trying to make that slow legalábbis, rotation. az This egyik is what we csapat talked about legalábbis VOD reviewing ők the games voltak. Itt van after Chico the és day. You're seeing a Trulex, lot more teams having that risk, or at least taking it próbálják, overall, rotating very, very slow towards the zone. próbálnak ők is bejutni a körbe. So that way when you finally do make it in, even if you are down on surge, there's going to be ample Trulexnél már nincs több White Hill, és Chicónál Chicónál nem tudom, hogy van-e még, de sietniük kell, hogyha beszeretnének érni időben. És szeretnének szerezni. Trulex and Chicho as a team, they kind of made a lot of those surge towers És popular, building them so high in the sky. And they're even one of the teams that kind of made thunderbolting körben. Zeus's Közben itt a sziget on környékén some of those bases, nagyon-nagyon and that's how they also get their damage by the fall damage and destructing those bases. sok csapat van, eléggé players here playing off of this island, not just the tele ones on van. the island, but the ones beneath it, playing underneath rifts. Ja. I mean, when it comes time for zone to Itt van roll, we're Malibu gonna és see about Mertz, 10 Noms és teams Cringe just többek gliding között. through the sky here. Látszik, Vanyak és Swizy ott vannak egy nagy toromba, őket kerestem az előbb Brawlers Battlegrounds-on, de úgy látszik bejebb húzottak. Gondolom annak az érdekében, hogy ők is szerezzenek egy kis Storm-szeres damage-et. Malibuka és Merstach közben glide-olnak már a körbe. Az összes csapat egyből elkezd riftelgetni és liftelgetni a sziget riftjeit és launchpadait használják ki, és ezt használhatják ki esetleg a már körben lévő csapatok. Ezeket a riftelő embereket próbálhatják meg tegelgetni, és őket próbálhatják meg lefarmolni Storm-szeres damage-ért. Merstachet egyszer el is találják, de nem túl nagy kár ez számukra. Közben mellék érkezett Chips, és esetleg, hogyha megtudják, hogy egy szóló, de közben már mellette van csapattársa, úgyhogy ez nem jöhet szóba. Malibuka és Merstach közben arrébb álltak. Foxot. Látszik, hogy ők lenyugodnak, valószínűleg van elég damage-ük is, közben áttérve látom, anyaképeket látom, mert Rezont is véd át. Still need some damage for Surge. Same here for Vanyak and Swizzy. Again, this is another big test for this team in terms Jól of látom, akkor seeing how they Merstachet manage zones célba. Már that aren't far. Right? They've been incredibly successful when they have to travel all the way across the map, but this time a háttérben, a hegy mögött láttam Quizit és Tomazézsit, úgy látszik még ők is élnek. Itt van Kami és Seti. Éppen Rezon és védál a célpontok. They're literally in the center of the zone, but you got to know, with a zone like this, with more of a half of the map on the south side, we got to have some sort of a northern pull, maybe even towards the west if it does become drastic, going off the island into another island. Nagyjából az összes ilyen, hogy mondjam, nagyobb név, vagy így ismerek név alapján. Még az összes él talán a Jenis és Flixi túl körpől való menekülés. Hát majd látjuk. Látjuk-e őket valahol. The game just looks so simple for them, Jacob. I mean, they make it look easy. I promise you it isn't, otherwise everybody would do it. Azt láttátok, amit én láttam? Valaki ott úszik a körből befele. Érdekes, és easy. Próbálnak Storm-szeres damage-et szerezni ezzel a Mythic DMR-rel, 68-at sikerült sebezni a Thomas Vizsinek, az egy srácot le is tört. Itt van Flixi, közben előttük megy el. Nem tudom, hogy társa Jenis éle még nem úgy tűnik, mert nem látom sehol. Közben Noms lement a földre, itt láthatjuk a split screenbe, hogy a körben harcolnak Cringe-el. Talán megpróbálhatja felszedni, de nem fog menni, ugyanis a kör elviszi őt. Már 5-öt sebez a Storm, és Cringe-nek el kell égetni az összes Matiát. Mindössze 2 buildje maradt, nem valószínű, hogy ebből a szituációból ki tud keveredni.
None of them were using waterbending. hogyha Even worse. nem tud kijutni a körből Get some of those shots through. hamarosan, I think akkor they found a lot of success here, not only nem getting some fogja of that túlélni damage, ezt look a at the builds. He's expended almost every last ounce, every piece. Doesn't matter what he finds from here on out. ezt az akciót, és nem is élte túl sajnos, vagy nem sajnos Tini és Csepp vannak a legmagasabban, tehát egyelőre ővék a high ground egy toronyban, úgyhogy onnan ők is tegeket osztani, akár nokkot szerezni IMR-rel, hogy van náluk, biztosan van náluk, And a win to where ami they only really had to be patient. Let the players down low, take each other out, and they could just slide smoothly into a win, bumping up to about 333 points, especially thanks to some of those eliminations and 2 teams going down worth of placement so far. egyelőre You kind két of look at the kív van. leaderboard there on the side that Most placement points have just now igazán. begun to set in. So going down here at this stage of the game with Ezek how much you've played so sok far kért az előbb. would be a nightmare. Kíváncsi vagyok, hogy itt most moving zone-ban sikerül-e I'm éleket really szerezni. excited to see this end game for Vanyak and Swizzy. I mean, this is the kind of game where they can really start to build up a lead. I mean, Vagy with Reason sem. and Vidal being on and in this game and looking strong, they'll still stay Akkor már behind, but és hogy van, és ultimately még Vanyak and Swizzy are ezt a két continuing to just make consistent el end tudják games. vinni. And if they can keep doing that, Jacob, it will be hard for anyone to catch up. Akkor nehéz lesz csapatoknak Almost erre impossible. már So this is almost the stage of the game that kapaszkodni. you'd want a team like Kényelmesebb Swizzy and pozíció. Vanya to go down. Látják. That way you can try to maximize the amount of point differential that you're going to get as Kerwa Meglátjuk. Hedra 41 below the damage Mi threshold. lesz a Currently helyzet taking game every végére? 7 or so seconds they're going to take 25 shield or HP damage Hedrának until és Storm Surge either deactivates with 3 másik players going down másik or they get above válnak. the threshold, which is not going to be the Túl easiest sok thing esélye as they're túlélésre, slowly but ugyanis surely basszák falling further and számok, further below that threshold, giving them és less and less of a 40 chance of le surviving it. vannak. Adni. HP-jük Hedra talán a banálsegvel megpróbálhatna This is a really tough spot to valakit be in, yeah. Try to get some meglepni. shots off and players Beugrik rotating, rá. but lack of players around Sikerül it egy makes it kis really hard. damage-et szerezni, CCB de and Nathan come szintesen strolling through, but 21-re vannak a link. they ain't got the HP to fight yet. They will Kirva just get egyedül taken out. marad Hedra földre. Kerwin Már doing his a best limit to alatt fight. vannak, csak hogy pillanat muszáj lesz beugni boxába, de mire skinoltunk már meg is halt. Emi és Seti vannak a high groundon. Nézzük, hogy mit tudnak összehozni. Ez nekik is egy jó comeback game lehet. Elugorhatnak a top 2, top 3 pozíciókba. A Malibuka és Mörstach, vagyis hát a Malibuka most már csak úgy látom, hogy csak ő él. Meglátjuk, hogy túl tudott-e élni abban a szituációban, kb. 20 HP-je, 20-30 HP-je lehetett. Kebab és Fastoki még mindig élnek. Előző game győztesei. Swizzy és Vanyak is tökéletesen egészségesek, mind a kettőknek majdnem max HP-je van. És ha be tudnak rotételni a következő körbe, bár egészen messze vannak, ők vannak az egyik legmesszebb a következő körtől, de a szárnyakat használva majdnem egyből bejutottak, és már a kör elején vannak, úgyhogy minden esélyük megvan arra, hogy ezt a gémet elvigyék top 2, top 3-ig. Rezon és Védál is még mindig élnek, azóta nem szereztek egy killt sem, de itt a placement pont, ha jól tudom, többet ér, mint egy kill. A túlélés kifizetődőbb, mint az ölés. Kebab és Fastok is a kör elején vannak, ez is egy clean rotate lesz számukra. Robabnak nincs túl sok matia, úgyhogy muszáj lesz egy refresh szerezniük, ami esetleg akár beesett a boxukba. Közben Swizzy és Vanyak az, akik támadják őket, Swizzy megpróbál kimenekülni, nem sikerül neki, Vanyak egyedül marad, de odaadja az összes cuccát Vanyaknak, Vanyaknak ki kell jutni a körből. Robab egyedül marad, szintén Fastrokit megölték, sikerül egy holttestet összeszedni, ezzel van most már 30 buildje, de CZB várta őt a kör elején,
vagyis hát a körben, úgyhogy ő is kinyív van. Mappi egyedül marad, szintén Rezon és Védál, most már csak Rezon próbál killeket szerezni. Meglátjuk, hogy mit fog csinálni. Mit tud csinálni egyedül. Vanyak próbál fölmenni high groundra, de amint ezt kimondom, már le is lőtték Kamiék, és szereztek ezzel egy kis refresh-t. Quizy és egyedül marad, ő is meghal, Rezon is meghal. Annyi minden történik, hogy egyáltalán azt sem tudom, hogy kit nézek, mit mondjak. Amint látom, Flixi is meg fog halni a körben, bár nem vagyok benne biztos. Mappi is meghal, Tyson és Vino még élnek mind a ketten, egészen egészségesek. Venónak nincs túl sok matia, de ők vannak a low groundon. Nem az ultimate low groundon, de a low ground az övék, és hogyha esetleg észreveszik, hogy egy csapat próbál föltörni mellettük, akkor megállíthatják őket, és szerezhetnek 2 easy killt, azzal, hogy nem hagyják, hogy följöjjenek. Tysonék top 4 szituációban vannak, így is van, meg is találtak az egyik embert, aki próbált följutni. Seti és Kami még mindig a high groundon ülnek, és ezzel nekik van az egyik legnagyobb esélyük, hogy megnyerjék az egész meccset. Venónak elfogyott a matia, kifut Tininek a lootjáért, szerintem tudott szerezni egy kis matit, ezzel Kami és Seti leugornak. 2v2, Tyson és Veno versus Kemi és Seti. Nézzük, hogy ki fog nyerni, a high ground, avagy a low ground. Kaminak sincs már több materiája, muszáj lesz támadniuk. Venó megöli Kamit, Setinek sincs túl sok HP-ja, Setit is meg tudja ölni Venó, és ezzel Tyson és Venónak sikerült nyerni egy gémet. Végül a low groundnak sikerült győzedelmeskedni, de Setiék se csüggethetnek azzal a második hellyel. Valószínűleg lett egy pár kijük, úgyhogy ezzel ők is följebb jöttek, valószínűleg akár csak Tyson és Veno, ők is megközelítették a top 5-öt, mert a top 10-ben valószínűleg ezzel biztosan benne vannak, de a top 5-öt is megközelítették valószínű, úgyhogy nézzük. És nézzük az eredményeket. Szóval, első hely, bármilyen meglepő, Svizi és Vanyak továbbra is vezetnek, de Kami és Seti ott van a második helyen. A második helyen is kevesebb, mint 100 ponttal vannak Vanyak és Svizi mögött. 98 ponttal vannak, csak lemaradva, ami egészen jó esélyt ad arra nekik, hogy megszerezzék azt az első helyet. Rezon és Védál továbbra is ott vannak a harmadik helyen, 412 ponttal, ők csak 106 ponttal vannak lemaradva. Nekik is még teljesen nyitva áll az út a győzelem felé. Thomas HD és Quizy az 5. helyen állnak, Kebab és Fast, aki maradtak a 4. helyen. Nomz és Cringe viszont leestek a 6. helyre, ugye ők ma a 2. helyen kezdtek, úgyhogy eddig ez ma nem jöttek nekik össze. Tyson és Vino a 8. helyre jöttek fel ezzel a győzelemmel. Lesz még itt mit javítani, de már ők is csak 200 ponttal, de azért azt már elég nehéz lesz behozni. De talán, hogyha Swiss és Vanyak egy rossz gémet meg hiszenek és Venónak lehet esélye bekerülni a top 3-ba. Malibuka és Merces 18-ak, nekik már szinte semmi esélyük, sajnos. A címvédésre Flixi és Jenis viszont egészen följöttek ezzel a gémmel, jól láttam, Flixi egész sokáig 2v1-ezett, és egy szóló klácsot sikerült tolnia, egész sokáig élt. 24. helyen állnak 195 ponttal, a végső győzelemre szinte semmi esélyük. Ink és Vikónak ez a game se jött össze túlságosan, 29. úgyhogy már nekik sincs túl sok esélyük. Nagyjából ennyi, és most már nincsen 0 pontos csapat. Ami nem rossz. De azzal a 6 pontjukkal sajnos nem érnek sokat. Hogy azt talán összeszedniük. Tehát ez van. Ez van.
you're cracked. You gotta just keep dropping down layers. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy lesz a mai nap harmadik, összesen pedig a 9. gameben. Egy másodperc is jövök. They got the job done, and they got those refreshes when they needed them most. Oh no, Takata, I'm not as nice as you are. I'm European. I definitely want to talk about what happened to Banyak, but let's take a look at the leaderboard. I don't know if we have a replay of what happened with Banyak. I'm calling it the feathered flow jump when you get your wings, you take a gulp of foam reapers, you challenge for height as a solo, and you get taken down straight away. But to be fair to Swizzy and Banyak, again, getting a solid placement in that game, Miniminer. Yeah, really solid for Swizzy and Banyak. Big questions about them from me going into today. Can they do it when their zone is on their drop spot? For me, though, looking at Cammy and Seti here, 4 places moving up, now into that second place position. Really like the way they played this end game. They kind of just played textbook Cammy and Seti. It reminded me a lot of how they won in the semi-finals. That very first game of upper bracket day 1, they were on the dead side of zone, and they used all those spare materials that they could get from that side to then take height and just completely hold it down to Carter. This is exactly what we want to see from this duo, because we've seen them pop off from height before. We haven't seen too much of it this weekend, but it's nice to see them finally pick up a win. Yeah, I love what I heard. Levin, he was like, ooh, Kevin and Seti on high ground. This is interesting, and look what they're able to do. We saw them in the previous majors kind of change up that original lower to mid-ground layer playstyle and start, playing high ground a bit more, and they're continuing to do so now, and you can see that it is paying off. Not only securing a good amount of eliminations from above, but even making it to those last circles. They did go down in the 2 versus 2, but if you're going to go down in a 2v2, at least let it be against Tayson and Venom. Yeah, I thought this was a team that was destined for the win, of course, with that hype, but Venno there was just different gravy, the way that he was able to do that. He's had that before, of course, that invitational, infamous moment, and yeah, I think it was a difficult one for him there, but I think he'd be really happy that they're able to close out the win. But Cammy and Seti, they're looking really good, and I'm liking how they're playing at the moment. All it takes really is a solid victory royale for these boys. Get like 5 elims to your name, get that victory És royale. még van 4 game a mai nap. És már elfáradtak a hangszálaim. Let's go. In the next game, I do believe we might actually have a clip of Mi megnyitom itt a briefeket, bassza meg. Find out what happens when you try and go for the 2v1 versus Cammy and Seti on the high ground. I mean, these boys, it was a real test for them, actually, we have to say, at Takata, because they actually had their rotation cut short by the zone. We're used to seeing them make long rotates across the map this weekend. Yeah, I mean, I'm not complaining, though, if I'm Swizzy and Banyak. You can see how healthy they were looking going into this late game. I mean, Swizzy did end up getting knocked down here and eliminated with left Banyak alone, but he was still able to clutch up a good amount of points. He tried doing the little fizz. I just start laughing. Like, every time I see it, it just kind of gets to me. He uses the wings of Icarus alongside that Flowberry fizz, launches himself up like a rocket, but unfortunately, it didn't work as well as it did in day 1. However, they are still at the top of that leaderboard, almost by 100 points, so they're feeling more than happy right now. Yeah, definitely, and it's fantastic to see. It's great to see Venno and Tayson making a comeback, but do you think this is going to be the ultimate comeback to end all comebacks, Miniminer? I mean, I hope so. Looking at them moving up, I think was it 14 places there on the leaderboard, now up to 8th position for Venno and Tayson. That confidence they're going to get, as Levin said at the end there, he said that Venno was feeling a little bit down, a little bit less confident about the day. So I hope that just allows him to regain that confidence for the rest of the games, because when these two are on fire, when these two are on the same wavelength in endgame, they're absolutely dangerous, and we saw that in that game. Well, you think back to last year and the major that was dominated by Venno and Quasi, and they got, I think, 6 victory royales across the weekend. Yep. So there's definitely the ability to make up for lost time for Tayson and Venno right now. But can they make up for lost time in game number 9? Without curses, it's Levin and Jacob. That is going to be the biggest question we're asking ourselves as this game does progress. Vanky had it right. Can they make up for lost time? We know 6 games for day 1 are done and over with, and as this day continues, the games will get increasingly quicker and quicker than the last. And I gotta ask you, Levin, what do any of these teams need to do to close that gap? I mean, you really just have to make use of the few games we have, right? There's not many more chances. This game here is one of the last ones. You have to make it count. Akkor menjen is a 9., avagy a mai nap harmadik gémje.
This is the last one before the halfway point on the day. So where you stand on this leaderboard is really going to be impactful, because if you want to take away that first place spot and you find yourself maybe 30th on that leaderboard, the only way to make up that gap and a consistent those eliminations and a high placing game. So you want to be able to control your destiny as much as possible here. Jó 66 damage-et, úgyhogy jó kezdődik a mérkőzés. Számára. Nem árulj le. Vissza. They'll get some time to loot up on the shore here. One of the messier situations we've seen throughout this weekend. I know all the Marius and Sango fans will be watching this with their eyes closed, shying away because triple contested has just been such a big hurdle for them to try and climb over. A hurdle's too big, a hurdle that not many teams can overcome. Definitely going to be a tough one. You can see them not even getting the best of the loot out of the underworld, even getting forced down to the low ground, even targeted at one point or another. And then even we're talking about how contested the underworld is, you see at least 2 teams split dropping outside of the underworld. So even if they try to disengage and find loot elsewhere, it's already going to be taken. And we're seeing a lot of these early game fights. Hát az Underworld és környék eléggé. Hogy is mondjam. And already it looks like they have the numbers advantage. They almost have them down to rights. That's also on the other side where Marco's trying to alleviate some of that pressure, and he's done a successful job landing crucial shots in that moment to alleviate the pressure, but the fight will continue with Vortexers going down first. Oh no, Volko just quick to go down immediately after what looked like a fight that was going to go in the way of Volko, and Vortexers instantly got twist turned upside down. And what a shot that was from Asa to just stomp the fight out there, right? Not even leave a chance for Tyson és Vino, akik fencing fitben vannak, ugye? Veno and Tyson after it was a big game, a statement game for them, keeping their FNCS alive. Keeping that distance between them and the gentle mates, Snazy and Podesai. Tyson még körben, közben. Blaha, itt van Blaha, és Comeback. Vico és Pinke harcolnak, és Blaha elég szép. Nem tudom, hogy miért nincs nála egy kés, esetleg. Szia Gábor, hello. Éppen azt nézzük, ahogy Blaha osztja Vikónak a fájdalmat, mintha csak a Blahán lennének, ugye? És aztán még villámok is vannak náluk, azt a kurva. Hát igazi Blaha. Hajdu be is van személyesen, az én lennék. Autogramot ki, azt a kurva, közben itt a Fredoxy és Trip. Manchester United. Hát, City. De jó. Surprise attack-et sikerült rajtaniuk. Így mondja egy surprise. Surprise. Ja, már lett, not big surprise. A CSG és Kvízi közben Mount Olympusban csillelegetnek, szedik a kis tetőt. Hopp, a snipert célozza Thomas. Kőzmosztony. Azt meg. Eddig merre miért nem jött? Ez miért nem jutott eszembe? Thomas a gőzmozdony. Thomas HD Chapter 2 seasonban volt nagyon baszó az íjjal. De akkor tényleg nem baszó volt az úrunk. Kerünk Drexer és Glupsi.
just like Trexer and Glubshy do have the elevation advantage, but it only means so much Ha. against a team like És Marius mit and búcsúztattok? Zangild, who they actually like to Tavaszt? play in toward those box fights. And if you take the bait and Nem drop tudom, down mit into a box fight búcsúztatni. scenario, I think that's where Marius and Mi Zangild pedig will most have a miért ne? huge upper hand. Lehet, hogy az búcsúztatja. Hoppá! Wow. He really thought he was going to be able to escape. Good Valakit snipe, szétbasztak taken itt. down. The other team is now moving into Pünkösd Marius' miatt. position and taking down as well. That Ja, Chiefs and nálunk Turtle. is van pünkösd. The Underworld sandwich looking real. That's all three teams taking their fight from inside of the Underworld to the Ja. outside. Marius fans, look away. Don't watch. Azért nem megyünk holnap This is iskolába, let's painful. go. Again, like you say, man, that sandwich is closing in on them. I mean, Glubshy, I believe, is the one with the sniper, right? Hits that shot. Crazy. Sangil just didn't stand a chance. And then Turtle and Chiefs are just waiting Aha. at border Ilyen patrol, aha. letting those guys come through. Semmi. Nem semmisz. Van be. Almost looked like Turtle Ah, and mint Chiefs egy just ide jó waiting for a neked? full-on fight to break out that they could third party. Realized it wasn't much. Itt vannak Got a a mi couple és shots Szeti to az get on with előző their game. business. Highgroundosai. Cammy and Seti, and this would be a great time to see how they're getting that early game surge. Amúgy létszi, ne nyomd be a másik Spare vissza, nem shields csak hagyd a available in gecibe. that base that Cammy had. It's interesting, right? From That's this very position, tough that feats. base that they play for, Lehet, hogy még there's a lot of lines of sights towards fencing. csak, de A lot of stuff going on when it comes to what's happening in the east when you start looking towards the Mount Olympus area and brawlers, and of course you can start seeing what's going on over towards the west as well. It doesn't look like there's much going on this game, so it'll be interesting to see how much damage they actually have accrued and whether or not that starts to become a problem for them. Of course, there's this bunker here as well that they do like to play for when it spawns in, but I do believe yesterday they were actually just letting Andalex and Sato zöld have világharc az M4-en. Aha. the games. Yeah, I think a lot of Raddi times, like, Budapest there's van almost még. no point if you already have your perfect loadout. Maybe you can get some extra heals or deny it from another team, but you also don't want to be one of those teams that gets stuck down there, camped by a whole nother team, and have your gameplay kind of dictated by whether or not they want to disengage and kind of let you out for free. I see Swizzy and Vanyak in the distance. Reason and Vadil trying to catch up, close the gap. Third place. And this could be a big moment for someone like Reason as well, newly signed to Exceed. And now can you imagine signed for the first Okay, major and man. you win that first championship, you get your Radio global spot Ash. secured, because it's more than just the money that we've been talking about and that is up for grabs. 100%, and especially for Yes, Reason and Vadil, right? Flashback to Major 1, they were the team in first place at the end of day 1, right? They know what it feels like to be in that pole position. Reason's experienced that twice now in his career, right? Van egy Back in tippem, aki Chapter fog 4, nyerni, Major de 1, playing with Janice. He was first place at the end of day 1. So he's really been in touching distance multiple times now. And so I know he will be senkit nem. hoping that they can finally make it. Újpest time. bölcse. Oh dear, what's going on here from Cringe and Noms? Hopp, közben Cringe and Noms. Térjünk vissza. Finn. Oh, they ain't got a Scooby. Hoppá! Got a clue. Ők is egy surprise attackot intéztek a That's just ellenfeleik unfortunate. They thought felé. it was free. And that's the thing. If it hasn't opened yet and you see that much building around it, you almost have to know that it's not going to be a free bunker. Our team is either there or going to be returning in that direction. Cringe now using the wings in fighting maneuvers. I mean, we see them being used in rotates, but he used it to initiate the fight. I mean, look, for Finn and Overharlow, that could have been a lot worse, right? Typically in that spot, you expect one of them to just get knocked and then the game's done, but they've Nem mentek el. Szép munka. a position where they can have some sort of a fight again. Not a fight, it looks like they're winning at the moment. Hát akkor meg pláne nehéz lesz It's nyerni. not done yet. We've seen teams squander better situations. They're not really able to fight back. Cringe is just taking piece after piece, almost closing them in, not really giving them any options to move around. Once he goes and pushes them one direction, he immediately goes right back on top and goes to work trying to get another angle. Finally, some shots going to be fired back, but not really enough to gain some confidence. Instantly pops the big pot, trying to have a huge strength, but in comes Dexy. Got to imagine Eclipse got to be nearby somewhere for Na them to feel nézzük, mi that lesz itt a confidence to try to fight. third party. Kimenetele, ha jól látom. Maybe now they just go back down and get the bunker. They've dealt a bit of damage. They say, all right, Igen, az we'll egyik get the, we csapat didn't get lelép. confirm the limbs like we wanted, but
Cringe-ék pedig megszerzik a bunkert. Itt van Vanyak és Swizy, ahogy védállal és rezonnal egy toronyból Back on board. This time around the other side harcolnak. of that tower. It's like Swizzy Ez a and torony Vanya, Vidil, évbe Reason just kind került, of hogy targeting each other in felmenjen. the distance. Swizy. You know, it was Vanya and Swizzy at one point tried to chop down the entire Surge tower, trying to get rid of it all together, and you can see their whole entire plan slash goal is one of them goes up, goes and gets Surge, while the other one farms around, gets whatever looting left, and then once they go ahead and find what they need, they get the material, they switch positions, and because of the Wings of Aquarius, they're easily able to cover the gap in case one of them gets pushed, so that way they can lend that helping hand. I feel like right now, because they're at the edge of zone, they have this strategy down packed, but once they move, that's when things will switch up and change up a little bit in their game plan. Their mid game has been near ironclad, right? It's why they've made it to so many end games. Veno and Tyson, on the other hand, are starting to really figure things out when it comes to their mid games. Bebújtak egy bokorba, menniük kell a körbe, de előtte Venó még And a big snipe snipe egy from jót. Veno, ice in his veins. And that kind of damage is needed, right? Because when I asked him what the biggest problem he's had is, he said to me, look, Azt we're just headshotnak not kell getting legyen. early surge damage. Surge is king this season, right? He said it in the interview on the broadcast last week after the semi-finals. If you can get surge and a lot of it early on in the game, everything becomes so simple from there. We're seeing it with some of the better teams. Vanyak and Swizzy, Kami and Seti. Right? Itt fognak It ülni a showcased just bokorba, how gondolom, important hogy that early surge imidzset can be. szerezzenek a rotételő csapat. Veno and Tyson haven't had that Csapatokat ease of their fogják game plan lőni. out offensing. And so whenever they can get snipes like that, it does go such a long way. Yeah, and I think that's one of the Tavasz biggest HD és shakeups that happened, Easy going ismét from megkapták a qualifiers kört. week 1 and 2, the semifinals to here, that there were És so many egy different formats, open style szakaszában. lobbies, that Surge wasn't necessarily as prevalent going through this process, but coming to the set lobby where you have 50 of the best teams in the world, you're not going to get those same opportunities, so you really have to start to think outside of the box and really hone in on your Storm Surge strategy, and that's what we've seen, the adaptation, the flexibility from a team like Queasy and Thomas. Throughout the qualification, we were even wondering how far they would even make it and started in the lower bracket, and Surge has been a huge part of that downfall, but you could see them adapting, changing things up, stealing other people's strategies, adding it as a part of their own, just like that, to chop down some of those Surge chargers and hopefully get some damage that they need. I mean, talk about an ad for the new season, eh? Bro's got the lightning, he's got the water bending, he's using all the new items. Anything he can get his hands on, and in a fight like this, even though kind of risky, especially considering the history of Pink and Vico throughout the weekend, but in a fight like this, I would love to see Pink and Vico figure out a way to take the fight in this fight and start to build up that confidence and that momentum, because it's the mid-game fights, it's the inability to consistently make it to the end game to where they're finding struggles, and I don't want to see them not take fights, because then they're going to be down on Surge with a whole different set of struggles. I just want to see them find the confidence that got them to this position, figure out a way to live to that potential. One of the most consistent duos throughout the qualification process. I want to see that version of Pink and Vico. No, 100%. Mert Kemi és Seti harcolnak, Fredoxy és Redoxy and Trip find themselves in a bit of trouble here, rotating in the storm behind Kami and Seti. éppen How szembe. much Kami and Seti are going to let that one slide? They're going to get ahead. Let's see if they start to look back and punish Trip and Fredoxy for even trying them. It looks like Kami wants to, getting back up to that base, and look, still some of those old shields there, so a bush place, and I'm sure he'll look to go for some sort of a peak potentially. So much where decisions have to be made. Stay in zone, get a couple more shots in Surge. They're 350 above. We can see them slowly falling down below at the time that they stay idle. See, already 2 eliminations for Swizzy and Vanyak. And damage from across the map. They're looking like they're going to solidify another one on the Hedra. And even get some damage onto his teammate. 1,000 above Surge! What is this madness? I mean, lesson learned. If you're not using water bending, you're not trying to win here. Let's chill out there, Spaniak. Let's chill out. I mean, nem tudok szó szólni. Tehát 1000-rel vannak a limit fölött.
Közben Vanyakot szétbaszták, közben Swizit is szétbaszták. Világ végéről szereztek egy killt, nem hílelnek fel, és szétbasszák a tornyukat. Ugye ez történt. Közben replayt láthatunk, hogy Vico és Pink harcolnak. És úgy gondolom, hogy Mapit full-pace-elte és szétbaszta. Sikerült egy killt szerezniük. Nem tudom, hogy a csapattársát meg sikerült-e ölni. Nem valószínű, szerintem ő az a narancsárka. Ő az a másik. Ő a csapattársuk. Valószínűleg most talán kempelik a kártyát. Szóval itt van Kebab és Fasztraki. Próbálnak bemenni a körbe, ugye szépen lassan. Nem tudom, hogy használják-e majd esetleg a rifteket, amik a sziget körül vannak, bár erre a kis területre nem biztos, hogy kelleni fog. Hát, de lehet, hogy nem is találnak majd. Ez meg Cringe és Noms támadják. Fasztrakit Rezonhoz és Védához megy fel Robab, és valószínűleg ez lesz a vége az ő meccsének. Ugyanis két ilyen vadállat nem hiszem, hogy adja, hogy elmenjen. Igaz, Robab le is esett. Kebab meg is halt, úgyhogy szegény Milán most biztos szomorú. Már van egy ki. How Reason snuck that shot through with the DMR, nasty stuff. But that is just what they will do. They're always gonna punish your weaknesses, Reason and Vidal. That's what makes them such a top team. Ők ugye németek, aztán egy versenyen őket. Ahhoz képest, hogy tanulok lassan 2 éve németül. Egy büdös szót nem értettem belőlük. Szóval érdekes. Zone hasn't moved just yet, still got 20 more seconds for that. You also see Malibu and Mustache on top of Rift Island. A lot of these teams opting to use that launch pad, try to give themselves the easiest and hopefully. Jól értettem, Malibuka és Mercedes is fönn voltak a szigeten. Védel és Rezon mennek el. Azt nem tudják, hogy Chepix és Turtle itt vannak a bokorban, így van, kapják is egyből a találatokat. De nem tartott túl sokáig ez a... Szépen itt a hegy oldalában ételnek tör közepe felé. Itt van Swizy és Vanyak. Fölöttük. Thomas and Queasy though looking good here as they rotate into brawlers. Yeah, I like this decision. They're about 300 above the damage threshold. Instead of kind of positioning yourself high up on the edge of that mountain where everybody can Rezon kind of elvesztette see it, they're taking the road less traveled, using the environmental cover to their advantage and down amint them out látom, where now Podasa Malibu és are gonna look. Sneezy We already knew video was down sincsen Reason. Just trying to make something happen by himself. Zon This is próbál. huge. This is huge because no placement points just yet. Podesai is going to go down, so already going to get a chance at 6 more points, and he takes out Sneezy as well. That's a total of 12 being granted, but no HP for him to get. So it is going to be the end of the road for Reason and Vidal in this game. Csak elviszi őt a sírba. Közben Csep és Ini nyírtak ki valakit, nyírták ki Vanyakot. És Swizy egyedül marad az utolsó részére a game-nek. A tétel be a körbe, az árnyések. Boxol be. Már megállhat, megnyugodhat és nézhet vissza a körbe be rotételő csapatok fele, hogy egy kis damage-et szerezzen. Kicsi és Thomas HD van itt mellette, hogy csöndbe kell maradnia, és nem szabad, hogy kiderüljön, hogy egyedül van, ugyanis akkor valószínűleg Quiz és Thomas a gőzmozdony megbünteti őt, közben Veno és Tyson rotétálnak be a körbe.
Flowberry hatás segítségén köszönhetően már be is értek, és már ők is nézelődnek, hogy ki az, akire lőni tudnának, lőni tudhatnak. Flixi és Janis is életben van még, jól látom ott a map, és hát a kép bal oldalán voltak. Itt van Mörsztes és Malibuka, ők is élnek még. Mörsztesnél van egy lila sniper, van nála a Mythic Shotty, valamint egy Lega AR is, ami nagyon-nagyon nagy, nagyon-nagyon komoly loot, úgyhogy ezt kihasználhatják esetleg. Közben Szeti és Kemi értek be a körbe, esetleg érdemes lehet Kaminak elnyomni egy banánt. And the only thing that I feel, wouldn't even call it a downfall, but just something you can wish just a little bit better in the game plan is just the ability to find a little bit more eliminations in these end games. I'm not necessarily concerned with the early game, with the mid game, because Cammy and Seti have always been known to play a little bit more passive, but it's in the ending portions, moments like this where they need to start picking up those eliminations. Szépen a körszélén rotételnek be, itt van a Vico, és Pink előttük, aki esetleg a útjukat állhatja. Szerintem észrevették. Ott van, úgyhogy óvatosnak kell lenniük, mert Vico megbünteti őket, így is van már is. Kami kapta a damage-et, el kell nyomnia így a fist. Valamint benyomnak mind a ketten egy banánt, ezzel is ugye kihasználják a banán hatását. And ultimately just start ramping, yeah, we love to see this, we see this all the time, when you're ramping late into zone, just single ramp up, if someone chops you out, you got the fizz effect, you can drop down perfectly into a nice spot in the zone. And again, this is just looking like another textbook milyen game, City? Szeti és Kami már be is rotételtek a Flowberry Fizz segítségével. Swizzy még egyedül él, hogyha el tudja vinni ezt a gémet top 10-ig, akkor ismételten egy lépéssel közelebb vannak a végső győzelem felé, bár egyedül nem lesz túl könnyű dolga. Próbálja nézni a lootot, próbálja nézni, hogy van-e értelme kimenni esetleg. Azért a lootért láttam medkiteket, vagy medkitet, ki tudja. Tyson és Veno itt vannak, közben Quincy és Thomas HD mellett, akik elkezdenek szépen lassan a körszélén zavartalanul, nagyjából zavartalanul ételni. Ultimately, that will get them the position they need inside of the safe zone. Oh no, Queasy gets taken down as he goes in combat. Queasy meghal, és Swizzy, ha jól láttam, kiment azért a lootére, amit nézegetett, talán tud jelni ezzel a mettel, és a banán. Thomas így egyedül már egyébként Queasy ment a földre, úgyhogy egyedül neki szólók lecsolnia kell, akár csak Swizzynek. Thomas kapja itt a nagy találatokat, és nagy nehezen, de sikerül kijutnia. Sikerül behenni a mini shieldet, elnyomja a Flowberry Fist, maradék 15-öt, és próbál össze-vissza ugrálgatni, ugyanis egyetlen egy buildje maradt már csak. Muszáj lesz valakinek a boxába beugrani, hogyha szeretné élni ezt a következő sajnos nem sikerül, ugyanis láttam, Kami nem Kami volt az, aki leszette, nem valaki más. Kami is egyedül van, és Pink az, aki meghal, és miközben a másik oldalon Vico is meghal, de közben Kamit is megölik. Swizzy még mindig életben van egyedül, már 600 pontnál járnak. Top 7-ben van, Swizzy ezzel nagy valószínűleg már majdnem biztosan, de bebiztosítják maguknak az első helyet, ugyanis a második, vagyis hát a top 4 csapat közül szerintem egyik se él már. Úgyhogy
hatalmas lépést tesznek a győzelem felé. Gyakorlatilag, ha eléri a top 5-öt, akkor már megállíthatatlanak. Itt van még Chep és Tini. Ők vannak most a high groundon, kíváncsi vagyok, megint tudnak eljutni. Venót nézték ki. Tyson és Venó viszont még életben van, ők ugye top 8-as csapat. Venó ma egyedül marad, ugyanis Tyson meghal. Swizinek már 4 kije van. Rotétel be a kör elejére. Antilex és Saito van előtte. Óvatosan kell játszani, ugyanis egyedül marad. Próbálja most, ha jól láttam, Venót nézegette. Próbál tovább menni, de nincsen materiálja, úgyhogy óvatosan kell közlekedni. Swizi rátalál Venóra, és hát Venó talált rá Swizire, de Swizi sikeresen leszedi, és végül 5. helyen hal meg Swizi. Andilex és Saito vannak most talán a legjobb pozícióban. Nem tudom, hogy a high groundon Chep és Tini még mindig ott van, úgyhogy nekik van a legtöbb esélyük most már a győzelemre. Ők állnak legjobban HP ügyileg, bár mondjuk, hogy sikerült 2v2 Andilex, Saito és Tini és Chep között. High groundon nagyon nagy esélyük van, ugyanis leestek mind a ketten. Tininek kell heal-offolnia, ugyanis Andilex hátrament szintén heal-offolni, de valószínűleg ez már Tininek meg lesz, ugyanis Andilex nem tudom, hogy ki tudja healelni, és még... Mire ezt kimondtam volna? Már Tini megnyeri a gémet, és Chep és Tini megnyerték a meccset a high groundról, úgyhogy ezúttal a high ground győzedelmeskedett. Szép munka. Swizi gyönyörű szépen túlélt top 5-ig, úgyhogy GG. Nézzük meg a pontokat a Fortnite nevezetű játékon belül. Nem update-el, de talán, hogyha most rányomok, így is van Swizi és Vanyak most már 626 ponttal állnak az első helyen Swizinek a szóló klácsát követően. És így most már több mint 150 ponttal vezetnek, 155 ponttal vezetnek Kami és Seti előtt, akik 471 ponttal vannak a második helyen. Tini és Chep ezzel a gémmel a harmadik helyre jöttek fel, és azt nem szabad elfelejteni, hogy Chepnek ez az első Grand Finals egész életében. Szóval szép munka. Rezon és Véd áll a negyedik helyre. Hát estek le, ugye, ők előbb még a harmadikok voltak, nem panaszkodhatnak azonban a negyedik helyen sem. Tyson és Vino feljöttek az 5. helyre, ugye ők egész sokáig túléltek itt a végén. Thomas HD és Vizi a 6-ok, Kebabék leestek a 7. helyre, Malibuka és Mörstech a 8. helyen vannak. Ugye Malibuka a top 3-ig túl tudott élni, úgyhogy ezzel egész sok pontot sikerült itt még a végén összeszednie. Janis és Flixi feljöttek a 17. helyre, ami egészen meglepő, ugyanis nekik tegnap sem ment a játék, és a mai nap elején se, de úgy tűnik, hogy most talán az elmúlt 2 gémbe kezdenek rátalálni önmagukra, és törnek föl, mint a talajvíz, bár ennél azért jobb gémek kellenek ahhoz, hogy közel kerüljenek a top 10-hez, vagy be is kerüljenek a top 10-be. Vico és Pink. Tehát, és basz meg. Vico és Pink a 23. helyen állnak 229 ponttal. Gyakorlatilag semmi esélyük a győzelemre, a top 10 közelébe viszont még egy győzelemmel, egy pár killes győzelemmel még odaérhetnek. A 49. helyezett csapat, Jake Buka és Cringe viszont egész sok pontot zsebelt be most. 33 pontjuk van, ahhoz képest, hogy a game a napot még 0 ponttal kezdték, szóval GG nekik. Nem mint hogyha sokat érnének ezzel a pár ponttal, és nem tudom, hogy miért fénylik ez a szar, de és nem tudom, miért léptem ki ebből a
erről az oldalról, de Let's take a look at the leaderboard because we only have a few nézzük games tovább left, a boys. vetítést. So the global Nézzétek a leaderboardot, addig én egy pillanat is érkezem. them up for grabs. Currently, Venno and Tayson are within clutching distance, but it's incredibly tight if you look for places 5 to 10. And then, of course, looking at places 1 to 4, Swizzy and Vanyak are continuing to assert their dominance. They might not be consistently taking high ground like they were yesterday to Carter, but they have been showing they can individually get it done. It was actually Swizzy's first elimination in that last game, and then he decided to double down on his luck, and he got eliminated in the top 5 with 6. It was a phenomenal performance. Yeah, I don't know if is this Peterborough Pollo, Swizzy, Vanyak, NAEU. I don't even know what's going on right now, but we saw that Vanyak got eliminated in 7th zone. Not even close to the end game. 7th zone, and Swizzy says, nah, that's no problem for me. I'm holding my weight. Vanyak got a couple clutches. Now it's Swizzy's turn. Elim after Elim all the way to 12th zone, securing that gap that they have between second place on the leaderboard. We always speak about how good both of these guys are individually. They've needed all of that individual brilliance today to stay afloat, to stay on top of the leaderboard. And of course, Swizzy showing us exactly how he can play in these endgame moments. We haven't seen a solo clutch from him yet today, and now this is the first time we get to see him shine. Of course, he was the elimination leader yesterday as well, so the fact that he hadn't picked up any eliminations until that very last game was quite shocking. But for this duo now, I'm excited for that. I think when Vanyak went down, I was like, hang on a sec, they were 1,000 above the Storm Surge threshold. Could they have thrown the bread in this game? But no, Swizzy didn't have any of that. But it's easy to forget that Swizzy has got so much experience for his name. He's got 2 major titles in different regions in Asia and Europe, obviously memorably winning the 3rd major last time round I say in Chapter 4, I should clarify. Meanwhile, Vanyak does not actually have a major title. So it'll be interesting to see if he can claim his first today. And it'll be interesting to see if Cammy and Seti can yet again show that they're the most consistent duo, that is my words I have to say, in Fortnite history. Because they are playing an absolute grinder here and they're asserting themselves as the day 2 kings of the high ground mini minor. Vagy akik, de amint kiderült, még csak 160 ponttal vezetnek, de látszik, hogy Seti és Kami egy utaharc keretein belül elvesztette csapattársát Kami, és egyedül maradt. Utána egyedül szólóban, ugye, amint láthattuk, itt halt meg. Hogy for Thomas HD and Queasy. I mean, Queasy, he's won a game in the last 10 grand finals he's participated in, and they are yet to win a game. So with just a couple left, I don't know if we're going to see a change in history here. Well, let's see, because we've got 3 reméletileg games to see if Queasy can continue. Queasy még nem nyert ugye ebben a Grand Finals-ben gémet, és régóta nem volt ilyen, hogy nem nyer gémet a Grand Finals-ben, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy a maradék 3 gémben sikerül-e neki, avagy megtörik ez a sorozat. But just in terms of, again, the amount of points you've seen be accumulated from a lot of these teams now, Jacob, things are starting to get really close in the leaderboards when you're looking at who's going to be able to qualify for the global championships. Yeah, it's going to be a real tough one for a lot of these players to kind of traverse through the last couple games with so much pressure. Yeah, absolutely. And I mean, I can't wait, right? You know, as we always say here in EU, what does pressure make? Who knows? Who knows? But we'll find out in this game, so let's get right into it. Annyira látszik, hogy nem mondhatnak rosszat amúgy a játékra. Mentátora. Hát ezért kapják a pénzüket, ha egyáltalán kifizetik őket, ugye? De persze, nyilván kifizetik őket, ugye? Epic Games csak nem süllyed. Olyan mély. Geci a hátam már ki van a szar, de én nagyon.
Hoppá, hoppá. A lot less fighting going down in the early game. Svizit és Vanyakot kontesztelik. Kontesztelik Brawlers Battlegrounds-ba, ami akár az előnyükre is fordulhat, de akár hátránya is lehet belőle. Akár hátrányuk is lehet belőle, ugyanis simán meghalhatnak. De az előnyük pedig az lehet, hogy tudnak Storm Surge damage-et szerezni. Úgy látszik, el is kezdődik itt a harc. Sziliszeben nagyon offenzíven. És le is töri Vanyakot, közben ez Fizi meglepi őt egy lövéssel. A HP előny a kontesztelő csapatnál van. Náluk van a high ground is. És úgy látom, Szebénél van egy Zeus is, amit esetleg bevethet. Svizit lenokkolják. Rosennek alig maradt HP-ja. Vanyaknak itt lehet az idő, hogy megpróbáljon esetleg egy támadást indítani. Még Frozen lovos, vagy akár megpróbálhatná felszedni csapattársát. Kíváncsi vagyok, melyik lesz végül a döntés, de úgy látszik, hogy offenzíven próbál fellépni. 2v1-ben nehéz lesz neki sajnos. Szia Barack! Hogyha itt ebben a gameben, itt az elején meghalnak, akkor eléggé nehéz lesz nekik. Közben Szebét lenokkolja Vanyak, de közben Voltiax és Psycho Cool megérkezik a third partyba, és muszáj lesz Vanyaknak elmenekülnie, ugyanis nem akar a third party áldozatává válni. És 16 HP-ja marad Vanyaknak mindössze, le kell ugrania, de Voltiax már megy is utána. 16 HP-ja van Vanyaknak, nincs túl sok esélye itt sajnos két ember ellen. Úgyhogy sajnálatos módon a top 1 csapat itt a game elején elhullik egy contest és egy third partynak köszönhetően. Ez nem jött nekik túl jókor, így a többi csapatnak elég nagy esélye lehet az első helyre, hogyha az első helyen álló csapatok, vagy az első pár helyen álló csapat ezt megtudja, hogy esetleg valamilyen információból, hogy meghalt Fizi és Vanyak, akkor lehet, hogy megpróbálnak majd egy kicsit offenzívebben fellépni, és esetleg több killt szerezni, miközben egyébként visszahúzottabban játszanak. Nem tudom, hogy ez a kettő hogy fér össze, de Védál és Rezon közben már Pinket és Vikót támadja. Úgy látszik, hogy ők valahol itt a közelben, itt a sárga és havas terület közelében kezdhetnek. És már többször láthattuk őket errefelé, ugye az előző szezonban Snoop Steps-ben kezdtek, de most úgy látszik, a mapnak egy teljesen másik szegletét nézik meg maguknak. Nem próbálkoznak tovább. El és Vikóval inkább visszavonulnak, és talán máshol próbálkoznak, talán meg csak összeszedik magukat, vagy próbálnak még több lootot szerezni. Közben a Venó egyedül maradt, Tyson lehullott a földre, és úgy látom, hogy Fencing Fields-et is már ráhagyta Venó, tehát lehet, hogy kiúzték őket onnan. Közben Teenit próbálja Venó elhitelni. És egy tornyot épít.
próbál Storm Surge damage-et szerezni. Valószínűleg majd a DMR segítségével, közben pedig elsnipe-olják. This really does become a thorn in their game plan. Yeah, you're gonna have to use some of those heals. The lucky thing for Veno though is, unless it's any of those teams from Fencing Fields, you might not necessarily know that he's a solo as teeny chap. Hot off a win. Take down Asa, who was separated so far from Marco, and judging by the fact that there was no knock, just straight elimination, you gotta imagine Marco has gone down due to his early fight himself at Pleasant Piazza against Voco and Vortex. Ha jól látom, Tini és Shep összeszedtek egy killt. Az ő game győztesei. Van egy itt sok esélyük ezzel, hogy Szvizi és Vanyak meghalt. Van egy sok esély arra, hogy megközelítsék őket. Akár egy elég kurva gémmel meg is előzzék őket. Bár erre nem sok esélyt látok, hogy előzik őket, de elíteni feltét. Meg jó gémmel. Apit és Kirót láthatjuk, ahogy próbálnak harcolni. Inkább csak falakat lövik, és találatokat nem sikerül. Ellenfélre ki távolban. Meg csapatot sikerül egy kis image-et mérni. Thomas HD közben már teammate-jét, Vízit elvesztette. Jól láttam, akkor előbb még ne volt okkolva, tehát a reboot kártya nincsen meg. Ami azt jelenti, hogy nem is biztos, hogy vissza tudja hozni őt a játékba. De lehet, hogy tévedek, és nálam van a reboot kárt. Van nála 12 Chuck Splash. És ezekkel a bandage-ekkel most spórolni egy kis Chuck Splash-t, csak hogy lefordítsam, amit a kommentátor mondott. Szeti és Kami próbálnak most már Storm Surge damage-et szerezni egy-egy toronyból, vagyis hát egy toronyból. Szeti ül torony tetején, és Kami pedig most hozott valami jó lootot, gondolom. Van nála egy Zeus is, mármint egy Kaminál, amit esetleg használta arra, hogy lepontson egy tornyat. Dobtak egy bokrot is a tornyuk tetejére, hogy ne lehessen látni a pozícióját pontosan, csak vissza lövöldözgetni. Ezt a tornyot le is bontotta Kami azzal a Zeus-szal. Látszik, hogy küld nekik még egy kis adagot. Csinálni. Szeti és Kaminak. Sikerüljön közelíteni, vagy akár megelőzni ugye ezt a csapatot. Az első helyen állnak Szvizi és Vanyak. Közben Thomas és itt láthatjuk hílel. Kört próbálja kihíl, van még nem Chuck Splash. Közben Védel és Rezon pedig harc vannak Nathan és CZB ellen. Még egyiküknek sincs kijük, tehát következtetek ebben, hogy próbálnak Storm Surge damage-et szerezni. Been phenomenal up until this point where I feel like they just lost the momentum of their qualification process. One of the more consistent teams up until a certain point.
and then they just kind of lost it. But it's never too late. 38th place, like I talked about, still hundreds of thousands of dollars, still a top 5 that you can achieve from here. Továbbra is Still egyedül as a van. solo here, Tayson. De visszatért Fencing Field, ahol egy csapat is van, akkor nem tudom, hogy a It's always harder to read sikerült-e teammates when you megszereznie. stand in that mid-map spot, Tudom. right? It's all the Őt. players around just make it so awkward. Ezt a Oftentimes Rick you esetleg find yourself mutatná. running into a corner of the map to try and find a reboot. Nobody's around, and I think one of the Talán. harder parts about this spot now is the solo for Venom is just all the surge bases around, right? You see how he's constantly just having Milyen, to mit look at all the mondasz? different bases, make sure nobody's Hát. actually looking at him, peeking. Ki fog nyerni? Kebabék. The player in that base. Kebabék? If he starts running Kebabék into már direct sehol running nincsenek, into azt Kami and Seti. Az a baj. So Hát pedig jó neve van a gyerek. situation to be in for Venom Hát, hogy at all. néztem, hogy be. Micsoda? Kebab? Babu kebab. Solo, he still has to worry about Storm Surge and where he's going to get it from, and there's not really a lot of opportunities with how he's playing, the position he's putting himself in. But it's all for the greater Úgyhogy, good, at least trying to get Tayson ja. back, because he's thinking in his head that even if we are down on Surge, when Én is Tayson használnék gets ilyen back into nevet. the game, there's that strength in numbers, and they can use their De team nem, mert te dumseng vagy. try to get the necessary Surge, even if that means box fighting the next closest duo. Látszok a 1000 nézést, vagy 1000 megtekintést hozzuk már a YouTube videón. Még már Ilyen ilyenek. van. Minden Menjen van. el. 959. 959. Az holnap ma meg lesz. Ha, délelőtt óta 6 darab meg. Aha! Grafikon hogy áll? Ott megindult tényleg ott egy kicsit? Azt kell mennem ide. Linket, aki akarja, az nézze meg. Ki is tűzöm ezt az üzenetet. Játok. Én is kitűztem már. De te hogy mászoltad ki 32-től? Az bajos. Nézzek a linket, amit beküldtél. Látom. 32 szekes linket küldtél. De hát azért nekem 0 szek. De nem onnan kezdi el, mert ott van, hogy NT. Látom. Jó. Akkor megoldom. Ki kell onnan törölni az NT. Ott van. Starting the day in second place, little by little having a couple of hiccups, and they're just hoping with the games left, it's not too much to worry about. They can eventually try to pick up the pace. And match that momentum with Seti and Cammy. 53 below the damage threshold. Something I didn't really expect them to be in, especially with the amount of heals, the amount of loot, the surge phase, players that were actually boxed up nearby. So interested to see how Seti and Cammy, with their lack of aggression so far in this grand finals, make up for being down 53 under the surge. És itt állítom be. Nem, na nézzük, Seti és Kami, láthatjuk, ahogy éppen egy toronyból próbálnak továbbra is Storm Surge damage-et szerezni. Meg egyébként a videót nézzétek már. Meg iratkozzatok már föl, meg kövessetek be, meg szaboljátok Twitch. Nem kell. Csak kövessetek meg, iratkozzatok már föl, meg a videót nézzétek már meg. Meg donáció, meg. Meg csíráljátok is, létszi, meg azt látjuk, hogy Queasy, meg Venom, meg Seti, meg mindenkit látunk. Hárman játszanak egy teamben. Nagyon komoly. Van lövöldözi a bokrot, nem sikerül neki, nincsen csapattársa. Queasynek nem tudom, hogy éle még Thomas HD. Thomas a gőzmozdony. Tudja. És akkor operál, talált még ami. Hát, van még nála 2, van nála egy Strawberry. Viszont meg kéne próbálni erre, nem tudom, hogy ez Fencing Fieldsben
Várjál meg, közben rögtön láthatunk, hogy védálék szereznek egy killet. I'm sure, yeah, Gira Killet. and Chari, their latest victims. 2 killet. The first 2 elims of the game. And in a game where Seti and Cammy aren't looking too hot on Surge, maybe this is the reason of the deals. Time to try and Ezek teleszpemeltem a izét, csetet, aztán most elkezdte a streamlesságait. Hopp, közben Venó szerzett egy killet. Ugye? Killet. Killet. Most már killet lesz az is. Jó, max Hát. killet. Skillet. Killet. Ez egy zenekar, azt hiszem. Max killet. Nem. Tudod, az, aki meghalt. De volt zenekar. Nem, ez zenész. Max killet, izé. A McLarenjében meghalt. Összetörte. Szépen. Na, tehát Venó meghalt, és Thomas HD. És Quizy még something. look at how they dealt some of that damage. A replay here of the elim onto scroll. Ahol scrollt. Unfortunately, 18 évesen, wow. match their muscle. Wow, Thomas. A Max killet. And then being able to close Vannak amúgy ilyen híresebb zenék. onto Biztos ismersz egyet-kettőt, csak nem tudod nevét. Támogat. Vagy mi? Max killet az nem is ő. Az izé, az teljesen más, várjál. A Max killet az izé, csé youtuber volt. Akkor ki az a másik, akinek nagyon hasonló neve van? Emelkedett a csík. Valakivel összekevertem. Közben egyébként Csepp és Tini trédeltek egyet Vico és Pinkel, egy-egy killt, és ezzel mind a ketten megszabadultak talán a Storm Search villámaitól, nem tudom, hogy Vico. Nem tudom, hogy Vicoéknak ezzel prób. Valakivel kevertem össze. Elimination trade with him and Vico, those duos that I was kind of mentioned, potentially third partying, they're just going to continue to move on past. Tudod, kivel kevertem össze? Bit of a stalemate, but Skrillex. T's troubles have just Ski. gotten harder. He got the solo in Azt front, ismered? Queasy Thomas on a mountain behind. And Queasy and Thomas are in a position to where they might need elimination. Ő neki biztos ismert zenét, mert ő zenész. Közben Thomas HD csúnya találatot. Rájön visszaadni ezt a szívességet. Közben már Quizy várja. De, amint látom, Tini elsúnyult volna. Quizy mellett. takes Teeny down. And that's actually tough for Queasy and Thomas because they could have done with that damage, right? If they could have been the one to take him out. And now they might just have the same fate as Teeny getting held in here by X-Force and Clown. Quizy és Thomas HD kapják nagyon durván a damage-et. Amúgy, ha beírsz a chatre, akkor csak így elindul hirtelen a Streamlabs, vagy mi? Nem, hanem azt hiszem, hogy 10-valány sort kell írnia. Legyen, hát igen, Quizy és Thomas. Ja, Storm Search villámok martalékáivá lettek, azt a kurva, ilyen szofisztikált volt ez. Adjuk is. Ahogy orosz nevű barátunk is ennek a dolognak az áldozata lesz valószínűleg, hogyha nem tud gyorsan 70 damage-et szerezni. Hunter's going to be stuck by himself. There is a few options for him to try to get the Storm Surge, but the time to get those shots is definitely running out. 40 below, and because of that, ő is meghalt, orosz barátunk is meghalt. Itt van Seti és Kemi közben. Pixie Bát lövi Seti. Oda száj és talán. Köztecs is. Talán ezt szóló ki. Everybody has their struggles in a lobby that is this stacked, and Vico just trying to sneak up onto Seti. Quickly spots him out. Seti az gyorsan kinyírta. Ott. Közben háttérben Destro is.
onto Vico. It was for Mi? Strokey that picked up the Ja, confirmation onto Death. Razon és Védál. Kami and Seti will only get the credit for one of them, but those extra points will go a long way. We're doing Én is reason. szorulnék a WC-n. Not struggling with Surge, but the loadouts, Azt a the kuba. materials not looking as comfortable Razon. right now. Don't have much shield, don't have much HP, don't have much materials, and the pressure being applied to them might be too much for them to muster over. I think the big thing now is getting the most out of the HP they can and hoping they can just sneak a team here trying to rotate in. They're one of the teams furthest to back now, so there's not really going to be anyone here other than Cringe and Noms to fight. And they know that, so now, yeah, focus on just trying to get into the zone. Oh, no. The wing rotate doesn't go as smoothly for Video here. Oh no, he has to wait, and he's not going to have the flow berries, so he's not going to be able to cover as Hoppa. much distance. Reason, and he Egy ingyen kilesik a kezei közé. És Razon egyébként nem tudom hogy, de megdöglött. Razon megburdált, úgyhogy Védálnak egyedül kell. And I have Hát, to say, if Swizzy and Vanyak are még watching, hogyha they must tudjátok volna, akkor nagy esély. biggest competitors having tough games. Trappentini down the deal, trying to clutch as a solo. Kami and Seti were down below on Surge and not looking as dominant as they had been throughout the day. Első hely. If all those Védál teams még így work is and egy compete to try and szóló catch up for csatolhatna. get the most out of one of the few Fönt a high ground Pixi és Jenis van, akik eddig nem mutattak fent a versenyen, de most talán megmutat, hogy is élnek még lesznek, és el akár följöhetnek a közelébe, vagy akár be is kerülhetnek a top 5-be. Ez pontosan szituációban van, hány pont van, és hány ponttal van a top. Látjuk, itt van közben Mercedes és Malibuka, és ők is élnek még. Ők is viszonylag közel vannak a top 3-hoz, azt hiszem. Ezzel a gémmel ők is eddig nagyobb pénz. Ez Almost got scary there from Mustache, but literally dashed right közben past Jenis és Flixit vett and now fél pont. as Janice and Flixie look to Fejükre reestablish their ugrottak high ground. Mustache and Manabuka, typically you look at a team áll egyedül. Banán, gate medallion and think they will be the biggest threat straight. That isn't typically their style, so I'm sure we'll keep seeing them on these mid and low ja, layers. 10. The deal's gonna be forced. 8 billje van már csak. His materials. Ha The player with the most van, muszáj lesz beugrani valakinek a picába, és killt valahogy szereznie. There is a chance he can add to that tally playing Hát, from where he ha was playing. We'll let the storm Ezzel catch up to him a bit as he tries to get behind an unsuspecting team. Zong continues to pull Fardo, and so now he's gonna have to start running. 30 HP Where van exactly he is, valakinek, he's got a meg kell. lowered player right in front of him. Move now, just Van two a builds search. remaining. Things are really tough of a deal. Yeah, he's running out of time and opportunity. Something he needs Amint both ezt of kimond, the spots talán and már just el to is try to ment see a who he can jump on to try to get the elimination. Search. Said he can be on the high ground, smooth sailing. Védál meghal, és Seti és Kembi van most már high ground. Kap. Nem, még mindig Jenis és Flixi van a high groundon, de azonban ja nem. Scrapped és Skrill van a high groundon, közben Mercedes és Malibuka próbálnak túlélni. Mercedes csak nincs HP, és ha jól látom szét is pontottak. Mercedes véletlenül beugrik valakinek a boxába, de ki tud menni, és leér Mercedeshez, valamint átadja neki a medált is Malibuka, valamint beeszik egy banánt. Stay alive though, and that is huge for their duo. Yeah, slip and slide of movement from Mercedes Igen. to stay alive, and he quickly dashes to the front side yet again, trying to solidify the positioning. Közben amiék találjanak rá Malibukára és Mercedesre, nagyon kevés HP van mind a kettőjüknek, és közben X-Force és Clownski is megtalálja őket, itt lesz valószínűleg vége Mercedesek és Malibukának. Malibuka egyedül marad, most nem tudom mi történt ott. Bontják át a házat körülötte szét. Azt tudják Közben valami. Csikó próbált túlélni, Trolex a csapattársa kifogy Matiból. Csikónak kéne valami HP.
Ami egyedül marad, Seti földre. Szerintem ráugrani az ellenfelének a fejére, nem sikerül bevinni a lövéseket, és 2 HP-ja marad, meghalnak ők is. Egész jó game volt, top 6-ba végeztek, nem sikerült túlságosan elkerülni az első helyhez. Scrap és High Ground, Fredex és Trick próbálnak killeket szerezni. Kerül is nekik, de Trulex közben megérkezik hátulról és Trippet leviszi a földre. Azonban most Trulex visszakapja ugyanezt a szívességet. Skrill próbál leugrani, vagyis hát próbál meg is teszi a végzetébe. Zuhant Saito alulról Fredoxit passza. Tök egyedül van Fredoxi, most már High Ground, nem tudom, hogy hova tűnt Scrap, azt hiszem Scrap volt, ez a High Ground volt. Saito és Andilex vannak nem tudom mi történik, de Fredoxi végül meghal, és Saito és Andilex nyerték a gémet. Előtte Andilexék ölték meg Scrapet, aki a Second Titan volt. Annyi minden történik itt a végén, hogy nem lehet egyszerre mindenre figyelni sajnos. Tehát ez van. Most Rolex, vagy Andilex és Saito nyerték ezt a gémet, úgyhogy hát Fortnite. Nézzük csak, ezzel mai napon Andilex és Saito. De az első helyen továbbra is Swizy és Vanyak állnak 638 ponttal, Kami és Seti körülbelül 89 ponttal, nem körülbelül, pontosan 89 ponttal, hogyha jó a matekom. Mögöttük második helyen Védál és Rezon 499 ponttal, harmadik helyen. Senkinek nem sikerült igazán közel kerülni az első helyhez, ahhoz képest, hogy ők ugye az elején elhulladtak. Nem sikerült igazán kihasználniuk. Talán Kami és Seti volt az egyetlen, aki nagyobbat húzott ebből a gameből, bár ezen nem mentek olyan rosszat. Melibuka és Mersac a 6. helyen van továbbra is, Tini és Csep a 4. Kebabék még mindig az 5. úgyhogy egyáltalán nincsenek eltemetve. Szerintem ez a game nem sikerült nekik olyan rosszul. Doms és Cringe már csak a 8-ok, azhoz képest, hogy ők a második helyen kezdték a mai napot. Tyson és Mino ikre. Hát mindenkire, aki mondasz. Nem sokat számít. Hát ugye ez az összes, tehát ez a mai nap elmutatná, csak ugye a tegnap meg a mai is itt. Tyson és Mino már csak a 10-ek, Izzy és Thomas HD 11-ek, Jenis és Flixi 13-ak, nekik nem sikerült megtartani a high groundot, úgyhogy el is hulladtak. Ennek a 3 csapatnak, Tyson, Vino, Thomas HD, Flixi és Jenisnek nem túl sok esélye van már végső győzelemre, úgy itt gameba hátra, sőt, gyakorlatilag semmi esélyük nincs. Vico és Pink nem tudnak teljesíteni sajnos a mai versenyen, a tegnapi nem tudtak, hogy ők nagyjából itt a 25-24. hely környékén lesznek valószínűleg most már végig. Ki van még itt, és szerintem nagyjából ennyi. Úgyhogy ja, ez a helyzet. Valószínűleg az első 7 csapat közül fog kikerülni a végső győztes. Bár én úgy gondolom, hogy ez inkább az első 3 csapat lesz, és abból is inkább csak a Swizy és a Vanyak lesz valószínűleg a végső győztes, ha csak most az elkövetkezendő gémbe ugye nem szedik le őket ismét. Ami megtörtént, ugyanis előbb megtörtént, miért történhetne meg még kétszer. Miért történhetne meg még kétszer. Meglátjuk, hogy sikerül a következő eleje. Valószínűleg az nagyon sokat fog tenni arra, hogy ki nyeri ezt a úgyhogy ismét konsztelik.
mean, they got the job done initially from being on con to once the duo conning them. They got the 2 eliminations, but you can't really do much after the third party comes through. You've already used your materials, your loot, and Vanyak tried staying up as much as possible. You know, Eventually did get eliminated. The good news for them, you know, is they're still the top of the pack, right? They were watching as the game was going on. These duos go down one by one that were in the top 5, only one remaining being Cammy and Seti. And I mean, even then, you can see they bumped up to 545 points, but there's still a significant gap between first and second. There is. I mean, I'm looking at it as well. There's the difference between first and second now. From before that game was 155. Now it's down to 89. So although they are still in and amongst, you know, the mix, they're not quite as far ahead as they were before that game. So that's going to have serious implications and serious questions now about the next game. How are things going to play out? Because I honestly have no idea what they're going to do, what they're going to do to solve that problem, because it's the first time we've really seen them have any issues off spawn. Now that we only have 2 games left, guys, it's really important to look at the standings and just see who is in contention for those 5 spots in global championships. Now, Mercedes and Malibu could, because they won Major 1, that 6th position, if they get into the top 5, then we then look at the 6th position, because it means that those places will be taken, obviously. I'm sorry, I did not explain that very well. Basically, you're looking at the top 6 here, boys, not just the top 5, because of the fact that Mercedes and Malibu could, they already have a spot to themselves. That makes sense, right? That makes sense. Yeah, you're bearing with me. Brilliant. I'm glad I'm finally doing my job for once, because what I actually want you to do is look at the fact that Trulex and Chicho are in 7th position. That was a very good game for them, and they need to have another couple to secure their tickets to Dallas. Mini Minor, what did you think of this performance? I am impressed. I was impressed about this duo. It's nice to see them sort of finally coming together and finally waking up, because of course it hasn't really been the best season for them at all. Of course, not making grand finals last season, that was put a big question mark on how this duo were going to do this season. Of course, only just made it to grand finals at the lower bracket, and even switching drops them for grand finals. I think a lot of people just kind of wrote this duo off completely. It's like, yeah, they've left restored reels. How are they going to do landing at a completely different drop spot? So far, Takasa, it seems like they're doing okay. It just needs these last 2 games for them need to be good, otherwise they're not going to find themselves inside of that top 5. Yeah, it's going to be interesting too, because I mean, first and second has a pretty big gap, but if you look 3rd through 10th, they're all in the 400-point range, and with the new multipliers for day 2, 1 victory royale is basically 100 points, so that would put the difference to get you up to 3rd. Well, let's see who does manage to get themselves inside that all-important top 5 after game number 11. Let's head back to our casters, Jacob and Levin. Thank you so much. With only 2 games left to really close that gap, time is definitely ticking, and it's dropped down to about an 89-point lead first place has over the rest of the pack, and it gets even increasingly more close from there, because that top 5, the position to go to the global championship, is 1 win away from any one of these teams that are like inside of the top 20. No, absolutely. A big last couple games, and you really set yourself up. My eyes are peeled though to see what happens off. Hát mondta is a kommentátor, ugye, hogy nem kell sok. Ugye, ott legyél a top 3-ba, és a top 10 mindenki a 400 pontokban van benne, és egy Victory 100 pontot ér. Gyakorlatilag Victory Royale kell valakinek ahhoz, hogy akár 7-8 Swizzy and Vanya have been playing all weekend long, not just today. And so an 89 points with the point multiplier, like, yeah, 1 win can close the gap, but not the way these guys have been playing. It not only took a team contesting them right out of the gate, but it took another third party from just outside of Brawley Battlegrounds to move over that direction and stop that run. And just by judging off, I'm not sure they're going to be contested this time around. I mean, again, very interesting, right? Így igaz, ismét. Oh no, don't speak too soon. Forzen and Seb, they are gliding in. It looks like Vanyak and Swizzy have the better drops. No, maybe not actually. No, yeah, Seb and Forzen land first. Vanyak gonna land here on this mythic chest. He's gonna get that SMG. A bit of damage just to get things kicked off here for this off-spawn fight. And this is going to be huge again. We saw last time Vanyak was able to win the 1v2, right? So he did win and beat these guys off spawn. A 2v2-ből, ugye a 2v2-t az előbb megnyerték, csak a third party volt az, ami elvitte őket a sírba végül. Túl sokáig 2v2-ztek. Végül a
just Harmadik csapat southeast. bejött és So the longer the fight like this takes to even start, let föltakarította alone finish, the bigger chance they have to kind of gain that dékot. high ground position on the mountain right behind and start the third party shots down below to kind of create a no-win scenario for either one of these teams. Absolutely. It'll be key as well to see what happens as Forzen and Seb actually choose, yeah, they don't even want to get involved in it. They're saying, yeah, we're going to back out. They're running away. But even that loot taken away from the first place team might be a bit of an annoyance. Marius and Sangildas. Mi történik az Underworld-be, te jó Isten? Will finally go in their favor against Turtle and Cheeps. Majd közben robab kebabék. Elég komoly a helyzet. Mondom. Három csapat van egy olyan kis helyen, ahol egy team is alig bír fölútolni sem. For any one of these teams that they can figure out a way to snatch them all. And for Fast Roki and Robon, that'll definitely do wonders for their position on the leaderboard. Can hopefully push them inside of the top 5. Elmentek gyorsan WC-re, So that's a messy one. Nobody wants to make the wrong move. Azt Everybody's aki all waiting for kiengedi someone itt else a to misstep, make a mistake. We'll see if dolgokat. people's patience starts to Kiengedni run out, való. they decide they want to disengage or whether they want to Alakanyagot. force the fight to happen. Looks like we've already seen one team drop out, yeah. We ain't got time for all this, man. You guys can sit there and hide in the buildings all you want. We'll go loot up. And then for Stroke and Robin saying, all right, I would also like some loot, so I am going to leave Doktori. myself. It's like one of those situations where as confident as you feel going into a match, going into certain situations like this, it's a whole different feeling when you're actually, you know, fighting a team like Roban and Fast Roki boxed on top, and then you know the third team is coming in and it almost does stuff to you mentally, almost makes you second guess, is what I'm doing the correct play, is it not? And I think it forces kind of teams to kind of realize they disengage, they take it slowly, but they even look back, land a couple of great shots like that. Looks like a body shot with a sniper, maybe a headshot with the DMR. Sikerült recoverölni belőle, úgyhogy most már mennek Beach-re. Itt vanyak, és Swizzy, úgy látom, hogy Vanya doesn't look like they won the fight, but it does look like that team that was once contesting them, that went down to a 2v1 onto Vanya, are leaving, disengaging out of this position. And because no fight is happening here, you also see it on the minimap that that third-party potential team is also leaving. So kind of going back to basics with the only real difference being contested. Shouldn't affect them too much. I think what Vanya and Swizzy have shown is that if you allow them to play a game out, they will be problem makers. Oh no. Like the sneaky play. Hát igen. Azon eléggé lemegy, és nem tudom, hogy hol van vajon a csapattársa. Hol van, ilyenkor védel. És így igaz, be is boxolják. Exit peace-elték, és védel, így már egyedül marad. Thomas HD és Queasy. Már meg. I'm going through videos head right Ah, now. nekem is volt olyan, hogy SMG az bebagolt és egyfajtába darált. Queasy and Thomas do really well again to just capitalize. We know they've been cooking up strats for how to get Surge early and identifying that these guys play very split and trying to find a way to cut them off as they loot and farm. Makes perfect sense. Really well played from Thomas and Queasy. Szerez. This is a very tough position. Thomas and Queasy always stay around that location regardless of elims. They continue in that trend. Does look like Vidil might run into him sooner or later. As Fast Roki Robon finally disengage out of their original spot. They have more than enough heals to continue to maintain a strong presence with the like they are now. Not too far off, and they even have an option to grab cancellation wings if they kind of work that into their own game plan. And just as we tune in to TD and chat, they already take down nagyon messze vagy, akkor semmit nem lát. Fresh off of a victory royale. Akkor mostantól ASMR lesz. Let's go.
Nem. De csak hogyha hátradőlsz, akkor kb. Nem lehet hallani semmit. Ez nem tudom mitől van, de jó. Dőj hátra és húzod a mikrofont. Nem. It's just their go-to. Nem tudom. They've been one of the most aggressive duos throughout the weekend, finding opportunity after opportunity. And this one's a little bit of a switch up that we've seen so far. Queasy and Thomas actually getting access to a forecast tower. Közben Quiz és Thomas egy Forecast Tower-t aktiváltak be. Most már tudni fogják a kört. Erre szűkül. Látom, hogy beboxol. Az a csapat, amelyik Swizit és Vanyakot kontesztelte Rollers Battlegrounds-nál. Most őket támadja, és ugrik be Quiziék boxába. Úgy látszik, hogy sikerült megölniük őket. Szereztek így 2 killt és csomó search damage-et, úgyhogy tehát Vanyak innen fölülről ölte meg Zent, és így sikerült. Közben Swizzy és Vanyak most Idát támadja. Ugye egyedül van ugyanis. Vagy Rezon már halt. Hopp, közben Swizzy kapott egy jobbat védeltől, de Ledál kapott egy hiszen nagyot. Really just takes one good shot by Vidal to turn the tables in this fight, especially on someone like Swizzy, who's already missing 50 shields. But now they're just pressuring. Trying to take the pieces away, lessen the options that he has to move around. But Vidal, I feel like he knows exactly this, creating so much space for himself. The first chance he get, he even goes up a few layers, but the onslaught of attack from Swizzy will continue. Shot getting fired off in multiple directions, and eventually the numbers game adds up. Vanyak megölik a Védát, ezzel kiiktatják az egyik csapatot, amelyik veszélyezteti. Uh-oh. Does look like they're going to try to do it again, but Queasy, not as patient as he could have been, just fires a shot a little bit too early, gives away his position. Crucial knowledge for Swizzy and Vanya on a moment like that, and they move themselves closer and closer to that bunker that we know Queasy and Thomas like to fight for. It does look like they're going to position, probably box up on that bunker. I think Queasy and Thomas know it. Instead of moving over in that direction, they choose to go elsewhere, get a little bit more elevation, because they know they still need a little bit more when it comes to that storm surge. But what a better place to gain that elevation than Mount Olympus itself. 100%. Tayson and Veno know a lot about elevation. We've seen them base up here on this building of Penson Fields quite a lot this season. Even though they might be done with it here at this point. Ki hogy szereti. Meg Kami, aki elképzelhető. Nem. Ő csapattársa. Azonban Setihez, van látom, közeledik egy csapat eléggé viccesen. Lehet, hogy megint segítse a csapat. Közben cringe, láthatjuk, hogy a körben fel szerezni. Malibuka az, aki elég komolyan lebímelte Ninja-t, és egy védőkre, mert a Mörsztecs meghalt. A Mörsztecsnek van egy nem lehet. Nem.
not have too many problems off spawn. It's the mid games that have just really looked Sikerül. rather painful for Manabuka and Mustache, and again for the reigning champions. You know, have some compassion for them. Mid games, Storm Surge, it's not been easy for everyone. Everyone's having struggles with it this season. But it really has been a problem they just haven't been able to solve over the course of the last 11 games. Sajnos, Bence Kebab Yeah, meghalt. it's something that's gonna be so prevalent. De a csapat Még mindig a körbe társai van. Nobody really wanted to take még too many mindig risks, körbe especially van. the longer Már and csak longer the day egyetlen. goes. There's only this game and one more left. Óvatosan kell So it'd be disastrous to kind of szania. risk so much for so little this late in the game. As Fast Roki just trying to get the reboot Azt, card aki próbálna back for Robon. Probably tolni, try to give him a second de chance. Here's some észrevette, hogy footsteps moving in his csapat direction, and that's where he has to quickly about face and try to figure out where he's going to go to try to stay alive. csupa kell. Launchpad nem, biztos, hogy a leg... Hol maradt? Elképzelhető, Just hogy trying a to másik move over csapat. for scraps. Just to the north. Fast Roki does have an escape plan with a launch pad that is back there, as long as it's not destroyed at the very minimum. But it does look like he might think that nobody else is still here. Chap Teeny still around this position, so Fast Roki does go for the reboot. He's given up his entire position and the fact that he is by himself in an instant. He's making a lot of noise. He doesn't know these guys are here. De lehet, hogy Fesz, akinek itt a vége. The arrows in the bottom right just instantly turn to face him. Chapentini. We're Lehetséges. just gonna let the reboot Ah. happen and then get both the limbs. I mean, for Stroke, knows they're there now, but Gyere, yeah, bú. they're literally just gonna wait for it to happen, build up right on it, so they can just take Robin down. Robbanbe valószínűleg már meg fog halni a levegőben. Just anger these guys. Nah. anymore. I don't know if I'd want to do Igen, that. nem, de Robin down there. a kör valószínűleg meg fogja enni. I love the attempt Csak coming out Fast from Roki Fast nem tud Roki. Builds odaérni. up to try to contest them, so that way they Gyorsan. don't got free shots Igaz, to go on to Roban. Fast Roki egyedül maradt, ismét Kebabot megölik, valamint Fast Rokinek sincs túl sok HP-je, túrják be magukat a boxba, ez az, amit én is nagyon szoktam szeretni. Alig van HP-je Fast Rokinek, muszáj healelnie, beett egy banánt, ha jól láttam, de Inéknek sokkal több HP-jük és van shieldjük is, úgyhogy és van, megölik Fast Rokit. Ez élete legnagyobb hibája volt, hogy ezt a rebootot megpróbálta ilyen hamar. Nem gondolta volna Tini és Chap itt Now if they can just get themselves into a nice spot into the zone, this could be a real big Hallgatni. game. Mint láthatjuk, hogy a sziget környékén ismét hatalmas a felfordulás a launchpadek és a riftek használata érdekében, hogy a következő kört ezzel próbálják meg a csapatok megközelíteni, és hát körbe. Szóval ezért megért. How good the region actually is that you're having a rookie contend in one of the toughest FNCSs we've seen in a long time, and he's not only just contending, he actually has a legitimate shot to take over that first place spot, to grab his global championship spot as well. It's top 5, and if Queasy, Thomas, Malibu, or Mustache, either one of those two teams who already have their spot end up into the top 5, then it'll just roll down to the next player on that list. So with two of those guys actually that close, we can see one of those roll down positions come through. Szetés. City and Cammy És playing a in the kör storm, szín. as we often see them do. I'm just trying to get some shots over Ciao. towards Körben. those players there. I believe that was Chapentini probably rotating past. Not able to Chap. connect anything. Yeah, it was Chapentini. Próbáltak See them now előni. swimming their way on in. This is going to end up being such a Kebabot great is rotation for them as long as they Fast can find heals afterwards. Because Úgyhogy, you gotta think, with everybody moving in from the north side of the mennek map, be a the west körbe, side of the map as innen well, van még there's gonna be bandage, nem virtually nobody, because Chapnél even van teams like bármi Queasy, Thomas, heal. Vanyak, and Swizzy, they've rotated megvan. away from this spot thinking it was going to kind of center száraz up and that's földet, where they és need to go. So körbe well, you're going to be one of the first teams there. It's going to be Megvan. very, very similar to previous games where Cammy and Seti did the same thing. Yeah, they That's might one. even go up to that house you see Side. just up on the cliff. Maybe even go into brawlers as well. Obviously they've got these bandies, but just to cap themselves off. Szóval túl nagy Be gondot something they'll be able to find for sure.
de lehet, hogy nézhetnénk esetleg másokat, akik harc közben vannak, vagy rotételnek be a körbe, ahelyett, hogy azt nézzük, ahogy Quizy és Domas HD Brawlers Battlegrounds-ba futkároznak össze-vissza, vagy azt nézik, ahogy Bendigel, Tini és Chap, hanem esetleg megnézhetnénk, hogy a sziget környékén a rotételő emberek, hogy kerülik ki a lövéseket, amiket a körben lévő emberektől kapnak, de most Tini és Chap, amint Thomas és Quizy között egy harc fog kialakulni, úgy tűnik. Ugyanis egymásra találtak, itt pedig Ninjet láthatjuk, aki elvesztette csapattársát, és egyel van, hát most már 6-tal, most már megint egyel van. Most megint above, most megint below, most meg meghal. Valószínű. Kész. Nincs is halt, sajnos egyedül nem esélye. Sajnos. Gyerekek, a hátam már szép van baszva. Alig. Na, rossz. Közben egy ilyen Malibuka fölélesztette Mustache-öt. Pontjaikat nem látjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz. Elég? Tudod közben mire jöttem rá? Mondjad. Én arra, hogy... Tudod mikor? Arra, hogy Flixit mindjárt megölik. Én? Persze, Tehát arra jöttem rá, hogy neked tudod mikor kéne Unreal-t grindolnod, amikor ilyen nagy Fortnite eventek vannak, mert akkor a prók úgyis ezeket nézik, akik jól játszanak, meg ilyesmi, akkor a nobobak ott maradnak játszani. Délelőtt is grindoltam. Sikerült. Szerintem kemény százalékat szerintem. Egyáltalán nem kaptam agyfaszt. Egyáltalán nem voltam balfasz, de én meg arra jöttem rá, hogy pro gameplayt kell néznem mindig azelőtt, mielőtt játszom. Mert akkor meghozza az ihletet. Tehát megnézem, hogy Mr. Savage szétbassza az egész lobbit, utána átveszem a playstyle-ját, és én is szétbaszom az egész lobbit. Érted? Ezt észrevettem, hogy volt egyszer, amikor píkeltem, most visszaemlékeztem, hogy azelőtt Mr. Savage és Mongrel gameplayt néztem, ahogy szétbasszák a lobbit. És utána játszottam, és szétbasztam a lobbit. Most nem néztem nagyon régóta Fortnite videót, meg Fortnite gameplayt, meg pro gameplayt pláne nem. És... Mi? Hoppá! Chap és Tini szétbaszták Setit. Ez egy 600-as volt. Kibételte. And it's just unfortunate for Seti going down, taking the bait, because look at this rotation. Virtually a free rotation for Cammy. Nobody really in his line of sight or direction, and the only other duo that might have a chance to try to target them out are so focused on everybody else trying to move in and close the distance inward that Cammy will not be contested at all. And Helmus have a free run. Toos is going to be looking like the only one to kind of watch and have a chance to look in that direction, but just judging by the minimap, it's not being or happening at all, but it's actually Cammy who looks in that direction of Toos. T001YC lenne Gambit Toos, az létezik? Nem rossz végül is, úgyhogy lehet. Az US, az US. Hát igen, az Gambit Toos. Ja. Akkor...
Mert emlékszem, hogy a tegnapi közvetítés előtt mindenki írta a chatbe, vagyis hát a gémek előtt, hogy 20 fog nyerni, én meg így mondom, hol van? Nem láttam. Hogy tűnik ő az. Kreatív név. Svizi és Vanyak még mindig élnek. Ezzel megint csak kurva nagy előnyt szereznek többiekkel szemben, hogyha amit megtalálják esetleg ott abban a toronyban, akkor esetleg rájönnek, hogy egyedül van, megpróbálják lepussolni. És ugye ő a második helyezett csapat, szóval akár megpróbálhatják. Ezzel el lehetett tenni őket az szerzék. Timing's got to be crucial here for anybody that wants to try to take the high ground off the edge of that zone when it does kind of open up. You're seeing Teeny and Chap trying to be one of the first teams there, but they keep themselves in open water. They probably think a lot of these teams are trying to use that dry land to try to build themselves, try to hold themselves up, and they're trying to use the road less traveled as Chicho. We tune in, he's going to be down. Trulex is by himself, but he's no stranger to some solo clutches. We've already seen him have some big moments this weekend by himself already. Mati 33 van. Nem túl esélye van, hogy beérjen a körbe, ha csak úgy látom beér. Ez is egyet. Bár mondjuk nem. És akkor most egy meglepődött arccal. Thomas is egyedül marad, baszki. Kézi meghalt, jaj! Komikusan szar volt. Ini és Sepp közben mennek föl, ha jól látom, a high groundra. Megszerezték a high groundot. És hogyha ők esetleg meg tudnák nyerni ezt a gémet, akkor közel kerülhetnek akár Svizihez és Vanyakhoz. Habár ugye még ők is élnek, tehát nekik is esélyük van a győzelemre. Kami közben szerez egy killt, ugyanis egyedül van, de talán most lesz vége a mérkőzésnek, nem tudja kieditelni. A falat benyomja a... Most fölülről kapja az áldást, nagyon durván buildel össze-vissza, és hát nem össze-vissza, hanem nyilván megfontoltam buildel, de nagyon szépen gyorsan sikerült bejutnia, és nem verték szét teljesen Tini és Csepé a high ground, ami muszáj lenne használni egy kicsit a Flowberry hiszben, 116 fája maradt, mindössze 11 build, hogyha kicsit tovább túl tudna élni, akkor akár esélyt szerezhetett volna még a csapatának, hogy az első helyet megszerezzék, de így már nem, ugyanis Svizi és Vanyak szerintem még mindig élnek, valamint itt van Malibuka és Mörsztecs is. Tini közben egyedül marad, ugye ahogy Csepp meghalt valamikor korábban, de Tini szerezett még egy killt. Vanyak és Svizi van most már a high groundon, az első helyezett csapat szerzi meg a high groundot, így ezzel akár bebiztosíthatják a végső győzelmet. Olyan sok pontjuk van, 750 pontjuk lesz most már, hogyha megszerzik ezt a killt. Svizi egyedül marad, ugyan Tini is még életben van, 577 pontja van, Malibukáik is élnek még, vagyis hát Malibuka Clownskit tudja megölni, ott van Tini mellette. Malibukának 11 HP-ja van, hogyha 2 tikket kap a Stormtól, meg fog halni. Tini próbálja megölni, nála van a HP előny, meg is sikerül ölnie. 3 csapat van már csak életben, és az egyik az Svizi, vagyis hát pontosabban a Vanyak, ugyanis Svizi ment rá a földre. Kizix-nek Tini és Vanyak maradnak az 1v1-ben. 780 pontja van a Vanyaknak, hogyha esetleg most dől el, hogy ki fogja nyerni a stadionon. 600 és 280 között nincs sok különbség. Ja.
Vanyak gonna clutch? How many more times are we gonna look at him and go, are you really gonna keep doing this? So many eliminations when he just shouldn't be getting any of them really, but he just makes it work every single time. The wing tech at the end, Jacob, to surprise Teeny completely and win the game. Vanyak and Ez ennyi volt. they want Nem that esnek ki egyből, ez már FNCS eldőlt. more than anybody else right now. I thought I saw the best play of the weekend yesterday with Podesai and Stacey in the Wings of Icarus crashing down from above, but that has just been bested. Vanyak taking over the game, taking over FNCS. That is 3 victory royales this weekend and a huge domination on that leaderboard. These guys just cannot be phased. I mean, Swizzy's been one of the star players of the season, but Vanyak has definitely earned his fair share of plaudits. Frankie Mini Takata, break that one down for us. I think it's as simple as we are probably looking at our newest Úgy lehet, hogy a lehető legrosszabb pillanatban jönnek be a szobámba. Ez hogy létezik? Ilyen nincs. 800 ponttal Swizzy és Vanyak szinte biztos, hogy megnyerték az FNCS-t. Ha nem halnak meg ebben a egyből. szezonban. Hát, ez már szinte behozhatatlan előny. Behozhatatlan. De hát vannak 600 valamennyin is. Hát igen, de ők 800-on vannak, 200 pontot nem lehet szerezni. Ez a helyzet. Egy win mennyit ad? 100 pont. A win, a placement. 100 pontot killekből nem lehet szerezni. Tehát gyakorlatilag megnyerték. De nézzük meg a Fortnite-ot, hogy itt mi a helyzet. Lépjünk ki, gyorsan lépjünk vissza. Az 200, vagyis pontos 197 ponttal vezetnek. Atya úristen. És az újonc Csepp a második helyen van az utolsó game kezdete előtt, és ott van Kami és Seti is a harmadik helyen 600 ponttal, ők közöttük még lesz egy nagyon nagy csata. Gyorsan megnézem, hogy a killekért mennyi pontot lehet kapni. Mai nap 6 pont. 6 pont a kill. Azt jelenti, hát egy Ez is ázsiai. Egy 20 kill. Nem csodálkozok. Azt, hogy megnyertem. Ki? Swizzy. Na biztos nyertek, hát. Figyelj, egy 20 killes win valakinek. Nem is kell 20, Nem. várjál. Nem lesznek, hidd el. Egy 17 killes win, valamelyik csapat, vagyis hát a második helyezett csapattal, és megvan. Nem akarok spoilerezni, de Twitter elárulja már. De nem, már még nincs vége az utolsó gémnek. Csak gyakorlatilag már elkönyvelték őket győztesnek, mert senki nem fog 17 kill-lel nyerni. Nem tudom, hogy miért lépek ki konstans ebből, úgyhogy belépek. Na mindegy. Nem azért mondom most. Szó szerint így most posztolt. Csak annyit, hogy I love my duo. Tudom azért, mert... Már megnyerték. Nem, azért, mert leklácsolta neki a Vanyak. Ja? Most szóló klácsolt egy kurva nagyot a Vanyak. De akkor nem is annyira elkésleltetve a stream. 15 A perc. game közben nem hinném, hogy posztol. Akkor lehet most kezdődött el. Lehet, hogy leesett. Izé, meghalt. De... Egyszerűen én nem hiszem el a fejemet amúgy, bassz meg. Ne? Chap and Teeny are looking like they're going to smash that. Obviously, this isn't Teeny's first rodeo to Carter, but it is Chap's. Exactly. First time competing in an EU FNCS Grand Finals, and now en route to not only destroying the last record, but also qualifying them to the Global Championships. But if you even look at how they've been performing as well, they have been able to manage both when they're
healthy and playing together like with their chemistry at an all-time high. But even as solos, you can see Teeny, That- 8 eliminations as a solo. I mean, if he was gonna win that game, he would have had 9 solo eliminations. But I know he is not mad with the second place. I mean, that game right there, that's a bigger game for Chap and Teeny than it was for Swizzy and Vanyak. That boosted Szóval them. Swizzy és Vanyak, Pretty much secured their spot ha csak inside Csepp that és top Tini nem five, rak although össze never egy say never 17 those two just killes outside. I mean, that is a huge Meghal egyből. performance. As you mentioned, no nerves at all from Sosem that megy. duo either. And I like the way they played that. Az They went egészet. for eliminations early. I think they were 1,000 above, and they just played exactly Érdekes, how ugyanis they played. That's egyáltalán nem exactly what ismertem Swizit, Yeah. But it's de gonna be- Vanyakot. Yeah, Sorry, Go sorry, right just ahead really to quickly, Chris. Egyik az szerb, Vanyak. másik meg ukrán. Melyik a szerb? A Vanyak. Swizzy? A Swizzy az ukrán, a mi? A Swizzy a szerb, japán. Hát ő japán, mert mondták itt azt hiszem korábban, hogy ő Az Ázsiában vagy jött Ázsiában Európa. nyert. Igen, de amúgy Hát azért szerb. nem ismerem, mert De biztos, hogy There's szerb. two really amúgy. interesting things to look at on the standings here. One is the fact that Nem, Venom and 100%-ban szerb, mint Tyson japán. and Thomas and Queasy are incredibly close És to a másik each meg other. ukrán, Now és Thomas and ez Queasy, they szerb. have already secured their tickets for Dallas. But they could play spoiler for Veno and Tyson this weekend. The other thing is there's only 7 points between second and third position. Seti and Cami have been showing that they belong at global championships. Last time we had the globals, the invitational, of course, in Raleigh in America. Seti and Cami took it, and they're looking set to try and represent yet again for Europe Mini Minor. Yeah, and it's good to see them in that poised position to get into the global championships. Unfortunate one Dig, there dig, for dig, Seti, dig, the dig. classic big Ami bot bekapcsoltad az én botot, halló? But Cami, as what he's done all weekend, he's just been able to squeeze out extra placement points from the games where they haven't been perfect, which is quite rare from this year. We haven't seen the Cami best az version of Cami and Seti this gyakorlatilag weekend, and I think we've seen that in the past as well. We Gerzi haven't seen Setit them at their egyébként. very best, but what they're so good at Többet is when they're not at szóló their best, when they're not on their top form in each game, they're able to just come up with something, come up with some sort of placement points, some sort of eliminations, and that's why they're in third place. Yeah, and I wouldn't be surprised if they secure themselves yet another top 10 finish. Magyar volt már I fenn think that CS. we're going to see them in Dallas, but who What? will be joining them? Who will be joining Swizzy and Vanyak Hát, as szóval. well? We've got to Nem find tudom, out. azt hiszem We a can't find out Faki until we've had volt a final game of the talán Major egyszer Grand Finals. It's game finalsbe. 12 with Levin and Jacob. 72-ben? We always ask ourselves That's what like that, makes a champion, Régen. and one of the most Igen. important things that makes a champion is Nem, what you chapter do 3-ban. in game 12 when everything is on the line, when there's no more opportunities after this one. Can you deliver the goods? And that is a question we will be asking all the players in this lobby now, Jacob. Yeah, and there's still that first place up for grabs. There's still that 5 global championship spots because you don't want to wait around and wait for Major 3 to where your back is truly up against the wall. So that race for the top 5 to get your spot for the global championship is gonna be huge here in our final game. I mean, with that being said, we have the last game on the word. And I only got 3 words for you. Are you ready? Én ready vagyok. Hát is. Oljad neki. Born ready for a situation like this. I think everybody at home at the edge of their seats trying to think who will Elején qualify milyen sokan for the ugranak amúgy. global championship. And we even have in A contention végén. of that top Akkor 5 or semmi 2 nem szólt. teams that already have the spot themselves with Akkor a Queasy pálya and lenti Thomas, részére miért Malabuka, and ugrunk? Merstash. So definitely those spots can continue to trickle down that leaderboard. 100%. We've seen in the previous 2 games to this. Swizzy és Vanyak uncontested. Ismét. Tehát valószínűleg ezzel, hogy nem. By 7 falls and here in game 12, they're not even chancing it. verseny. They don't want to deal with Hoppá. these guys Gyakorlatilag understandably, so they have scared everybody első away helyen from those állnak, battlegrounds. And I think senki with nem that állhatja meg being őket. said, we're probably going to see Kebab them in another készve. end game. They are just so consistent. Vannak Yeah, kebabék. there really hasn't been able to been one team to convincingly stop Pillanat them. is Yeah, jövök, they might have went srácok. down, I think game 10, maybe even 9, but just wasn't enough time to really capitalize on those mistakes. As Ferdoxy actually get a little brave. It does look like he took down Malabuka. Maybe he's ready to contest Grim Gates himself instead of taking the outside loot. I mean, finally, right? We've all been waiting for it. I think a lot more people expected Fredoxy and Trippin to be an ever-present force in these Grimgate fights, including myself. And it never did quite materialize into
what many people expected. We thought these guys were just going to roll through every game and just cause chaos. Saving it till game 12 though. Yeah, see that? Activating the bot. They're going for the loot. Mustache can only watch. It's honestly almost an all or nothing situation for them as well, considering, you know, 23rd place to start the game, 291 points. So they definitely need probably about like a 20 elimination victory royale just to give them a shot in that top 5. And honestly, if you are, and I'm only theory crafting here, if you are going for a 20 elimination victory royale in the FNCS finals, it would have to come through with the Grimgate medallion and all of that loot that they're going to be able to possess now. 100%. But again, as we talk about being able to push your way Kell 23 killes, into vagy the top 20-es 5 to győzelem. try and secure a spot for globals. Venno That's the közben kind of thing it's elvesztette gonna take. Payson. Tayson and Venno though, with some struggles, they're another team that again Kinek? needs a big game Nem here tudom. to be able to secure themselves that spot. They came 15th last major, and so if they ain't able to get that global spot, they're going to be going into major 3. Trying their best to clutch it up there. Venno now needs to win this fight if he wants to keep the dream alive. This could be the last time we see Tayson and Venno together as a duo in the FNCS. Podesai and Snazy, their rivals this season, have just hunted them down, and Venno can't escape any longer. That will be the end of the road for Podesai and Snazy at fencing fields, and you see the celebration come through. It means a lot to them, Az elmúlt. and we'll see where that leaves Venno and Tayson now in the FNCS and as a duo. Az emótálási. Points for Podesai and Snazy to start this game. Now you get that point multiplier. Definitely looking good as Forzen and Seb immediately go down as we tune in. It's Kiro and Mappy who get those 12 points for that elimination. Over towards Classy Courts. Said a lot of people towards the outskirts. There's not a ton of action that does go on in the off-spawn drop, so a lot of those split drops rotate in this direction to try to get as much surge as possible. It's going to be a really aggressive start to the game, let's just say, where a lot of points and a lot of positions on those leaderboard matter so much now that the win might be out of reach. Hogy? Pármát hoztam átamhoz. Pink and Vico, 250 points. Lesz. The performance that I expected to see from Pink and Vico, or CZB and Nathan for that matter. Kis Vikó, velek. But said we've already seen a 162-point game. These guys could definitely move up the leaderboard and have a shot at that global championship and have a shot at getting thousands of more dollars. Chap's gone A down here helyzet. in what is just an Tini absolute egyedül cluster maradt, of a Chap battle. meghalt. Very, very messy situation, and at least Tini fending for himself. Hoppával hak. Patience is going to be the biggest thing for Teeny, especially with how aggressive and quick him and Chap do react in a lot of these situations. It's interesting to see how the tables have Most turned. már valószínűleg nem He's just Gambit, peeking de through the túsz. cone, getting as much information Gambit as az orosz. possible, trying to figure out Mi? where these players Igen, are Gambit, at, where they're ilyen rotating to, with egy another X-bet, team coming meg ez in. mind This rossz. might be the distraction that Teeny Akárkinek needs to benne látná try to get nevét, az Chap's reboot biztos card rossz. and disengage Igen, out of gambling this A túsz az situation to have gambites that volt. better chance, 'cause even Na, though de igen, akinek én nézek gambling site-ot, benne látsz a nevébe, az biztos, hogy rossz. Hey, anything can still happen and they can certainly Benne fall van. down the leaderboard. I mean, that would be such a sad way to go out for a team that has really just taken us by storm. I think the moment they got together as a duo, people who knew about both players were very excited at the prospect, right? It just felt so exciting. 2 top players, top fighters. Chap, you know, a player that's yet to make his name in FNCS history. Chap. Vagy nekem a Chap neve sokkal ismerősebbnek tűnik, mint This a season's Tini, de performance from them here in Grand certainly would be a way to do it again. When you look at the Hát, hogy last csak 2 Chap X years miatt. of FNCS duo competition, since FNCS's mode stayed as duos, the best performance you've seen from a player playing in their first EU Grand Finals is 5th. It came from Pixie and Della. And right now, Chap has the opportunity to break that record, break that streak. And it would be deserved. He's just been phenomenal this season. Hopefully, Teeny can get him back into the game. We can see that happen. I swear it's like interesting because it's going to change a little bit of the flow of the game with how active. There's only 75 players still left alive, and I expect it to get lesser and lesser as this one does progress. Players just trying to get as many points as possible through eliminations in this early game. That way they can attempt to close the gap
with the rest being placement points and any extra bonus eliminations they can find later on in this same game. And you can see for Doxy by Már himself, alszok bele. just kind of stuck between a rock and a hard place. Sok volt ez a 3 óra kommentálás. Positioned close by, one of them being Cringe Elkívírom Knowles, who's most. ready to pounce Tegnap at nem him. fogom Aztán megy a beszélni. duózás. Ja. Ninja Noms. May have Duó fallen out of ranked. favor Hát in igen. terms of the Nem. standings. But it's not done Már for them yet. A big game 2v2-zés here could lesz. be enough to push Csak them a Captain Spielben. into one of those global championship qualifying spaces. Van egy torna. Tournament, aha. Almost split up during the semi-finals, Jacob. That would be quite the Titkos accomplishment. zombat. Ben Noms és Cringe Fredoxit kergetik. But they still, with a big Ja, hát game, azt hiszem, hogy 150, Cringe az, 150 akit plus points. kergetnek. És mi az izé, a Password? Going down in the right order above them, they Mi a can see Password? themselves advance for Ah, the ja, mi global az? championship Community. as they continue to chase on to Fredoxy. A couple extra shots coming in, but that's not going to Ah, distract yeah, them from their köszönöm. focus and their main Jó, point. They know welcome. Fredoxy's a solo, and they see it as 6 Welcome. free points, some loot, and some surge that they can add to Welcome their back. totals. They've really chased this guy down. They know he's in here somewhere, they just don't know exactly where he's at, and this is where they got to be extra careful. Mikor van You az? don't check every single one of your corners. Fredoxy with a one pump to try to take you out, and that's why they're pausing, keeping themselves stagnant in this position to try to get the shields up. Reggel. 200 effective shield and HP, so that way they don't have to worry about that one shot potential. Ahogy van. Közben Tini itt Túsz és Karmi mellett Teeny's just kind of been stuck in this position for a little bit. csillelget. You can already see what got him down to just being a solo. They took an early game fight, which it does look like they might have won. They got an elimination apiece. The thing that I don't know is, does he have the reboot card? Because I don't necessarily know why he would stay in that spot for so long. Hunkered down, not really able to progress his gameplay unless he needed something, which is probably the reboot. And if he doesn't have the card, that's where it's Kártya, going ki to tudja? be very, very tough. He's by himself as a solo Elfogtak before rá. any points have realistically been granted through placement. Kártya. Big game now for Tini. An experienced player here in FNCS can't allow the moment to get to him. We know what the ultimate goal is, to try and make sure they're playing at the Global Championships in September. They've done just as much as anybody else really could have up to this point to secure that. A lot of players that are currently beneath Queasy and Thomas in the leaderboards, wouldn't mind those guys pushing themselves into the top 5, right? Because obviously if they can, it will move that slot down even further, right? Malibuka and Mustache. Azon gondolkodtam el, hogy amiközben le lett nappalva sajnos, és Saito és Andilex már jussanak is előre. Into top 5. And the slot would go down to 6th. Andilex and Saito have been spectacular so far today. One of the better performing teams Szetinek on the day. szólóznia. Hopefully he can now use this as a chance to keep moving their way on up. Taking down Cammy is huge in terms of doing that, closing that gap. If they can get Seti down as well, that wouldn't be too bad. Wow. Even in the bush, Anderlecht Milyen just lucky. firing blindly, but Lucky. firing strong. And that was Andilex one of milyen the lucky big volt. questions today, Jacob, right? It was, you know, setting Azon gondolkozok, hogyha mondjuk valaki mondjuk bejut a Global Championship-be, mondjuk a dubójával. Még tegyük föl, hát tudod, ez az Invitational, ahol be kell, ahol LAN. Mi van akkor? Mert ugye oda elég nehéz bejutni, mert top 3 vagy top 5 kell hozzá a majorökön. És ugye 3 ilyen Grand Finals van, és abban kell top 3 vagy top 5 vagy valami ilyesmi Európában, hogy ugye bejuthass. Mi van, hogyha mondjuk egyik szezonban bejutsz a társaddal, de még utána a következő szezon, mondjuk bejutsz az első majoren, ugye 3 major van, bejutsz az első majoren a társaddal, de utána mondjuk a második szezon után mondjuk fölbomlotok. És mondjuk az új társaddal pedig nem
sikerül bejutni, vagyis hát ugye te benn vagy, de a társad mondjuk nem jut be, mert nem sikerül úgy részelnetek. Na akkor mi a faszom van? De amúgy azt szerintem pont az számít, és összerakják úgy az embereket. Nem. You expect to see them at global Nem, a top. championships. Obviously, they came Hogyha itt second mondjuk last szerzel year. azt hiszem top 3-at, akkor benn vagy. Their placements at the global championships and events Most like csak that ebben? are unbelievable. Nem First ebben, hanem vagy az second előzőben, global vagy ebben, vagy a championships. következőben, ami lesz. They wanna add Ja, to tehát nem that kell mind a tally. háromban összeszítve top 3-ban Az lenni. egyikben, hogyha bejutsz a top 3-ban, akkor meg... Én mondom, hogyha mondjuk az egyik, hogyha az elsőben meg vagy top 3, de utána szétmentek a társaddal, akkor mi a fasz van vagy? Mondtam, megoldják. Ja, annak is egy olyan csapattársa lesz, aki nincs bent, akkor újra téreztek együtt, gondolom. Some extra spots for that global championship, but you know as well as Igen, I do, meg logikus. nobody wants to wait until Major 3. You want to secure it here. You want to kind of take over as much as you can. And sitting in 5th place to start the game off, Fadil and Reason, 499 points. So in theory, they are the line. So as long as they have kind of a top 10, maybe even top 8 performance, you gotta imagine that's gonna seal the deal for them. Secure their spot in the global championship. Probably even earn some extra dollars for their pockets. Előzőben is As soon as csapat, they csapat pass ugye. at least one Következő. team up on that leaderboard. De ugye csak But for Európában, Reason tehát and ide Video, I feel bejutnak like they've done Amerikából is. everything that they needed to do Ja, in a game de like this. várj, They're az not FNCS necessarily worried Europe about most nem. finding eliminations. They're just worried about making Ja, it to the Finals mid Europe. and the late game, so that way they can get as Amerikát many nem points szoktak as possible közvetíteni. instead of just fighting it Persze, out and bazd meg trying to hajnal get points that way. 2-kor, amikor Ha? kezdődik. Ja. Ja, faszom tudja, mikor kezdődik, ma biztos. De a közvetítőtől mintha úgy hallottam volna, hogy Queasy and Thomas now Péter Boték making use of those bushes in their bases. kézik a helyzetet. It's Sato in front of them. Everything just sort of chill right now. Nobody Nem. peeking too crazy. Well, these guys have already accumulated decent amounts of I'm damage. not doing that shit. Oh my. As soon as I say everything chill, somebody decides to chuck a lightning bolt. Fancy that. And as soon as that first lightning bolt, you see them dropping down. Everybody starts to shoot in that direction. In the feed, Swizzy does look like Como he assim? has been knocked and Yes. taken down, See? which isn't too much of a worry. We go on top of Rift Island to try to make that a possibility. They're close by, both Mindenki Jakey szétnek. and Twee. Van Vanyak és Swizy. Vanyak egyedül Vanyak van. is just literally inside Swizynek, the capture vagy point. Vanyak Whether it's capture or not, it's leveznie just a a brave gémet. place to be. Nem mintha annyira számítana nekik, ugyanis And there's so many tudom, teams around Seti them on is top of egyedül Rift maradt, Island, ha and Magic egyáltalán is él ready még, to take a risk és like this, and he almost literally has nothing to nagyon, lose by being in a situation like this. másnak nincs is esélye, de ott van még Tini és Csepp, ahol Tini szintén egyedül maradt, nem tudom, össze tudtam hozni a gamebe Cseppet. Szóval annyira nem kell izgulnia, nagyon jó lootja van nála 2 banán 100-as Fizz Lega, Thunder SMG, azt én nagyon szeretném, hogyha minden gameben ilyen nem lenne. És van nála egy lila 2 Keeper Shotgun is, úgyhogy ő bőven megvan. Just about having fun for them. Igen, ott van They még don't have to worry Seti, about azt much. They látom have itt a the pálya legendary jobb as well. He can oldalán. stay as long as he wants on top of Rift Island, Örkinggel. deep within the zone. Vanyak az mozdulatlanul áll egy helyben, talán most killt szerezhet. Nincs benne a földben. Igen, Tini még mindig egyedül van, Seti még mindig egyedül van. Yeah, I mean, he's hoping someone's Ez a gonna két need some loot csapat and so az, decides to aki go up in there. And he'll be waiting when the time comes. nek lehet esélye. Seti and Tini, some of his Ugye other competitors at the valahány top of the killes leaderboard, győzelemmel, playing the solos now. All of our 17 best killes teams so far győzelemmel today. ugye Again, just struggling here in this last tovább game to hold it together. vagy It's been a megnyerni long 12 games, meccset, but de mivel tough battle, tough journey. egyik csapatnak sincs túl sok kíje, Effects of that on ugyanis these players. Tinieknek nincs, Banyak finally gonna give up this island game. Get himself 2 down. kijük, Setiéknek Seti down, egy gonna look sincs. to use a rift maybe? Oh no, okay, Szóval turns away from it. gyakorlatilag Waiting there, he was about to jump into the rift. találhatunk Swizinek és Vanyaknak, hogy megnyerték. Oh no. Is he gonna? Still a couple teams up there. Banyak's left. I thought for a second Banyak was still maybe here for a second. They were just gonna run into each other, but Banyak has left. Vanyak közben reboot Swizit is, hogyha esetleg ezt a Seti meghallja, akkor talán
I didn't really see him move back in that direction, but Vanyak does look like he's going to get his teammate Swizzy back into the game. Igen, They don't Szeti. want to just win, they want to take over Szeti the érdekli FNCS. They ez want a... a victory lap on top of that one. And I think this is a chance right now. He stops short a little early, trying to get damage. He knows he's 30 below, and if he continues moving further and further into zone, it's going to either be risky situations to get Surge or no real opportunity to get Surge. So this is going to be his best bet. I mean, he'll try. Vanyak How rámegy much he'll succeed, Vanyak's pushing him. Szetire. And Vanyak will get És the végig job egyik- done. Seti az egyik eliminated with 600 contenderjüket points, so we'll see if már they're gonna be able to hold on to el is their tették global láb alól, championships viszont a qualifications. másik So I még think we're életben looking at van the rest of the már, competitors. és túl sok esélyük, ugye, Maybe ezt they tud. can. I think they probably Toms will. és Cringe-nek sikerült Again, you can never összeszedni be too certain. Ilt. You know how these Most last már games go. recovereltek a harcból, és Those are Ken those tough jól moments where it's megvannak. easy to start to get nervous. It's easy to start to doubt and let that mental game crumble. But this is where you gotta stand strong and be the Hát itt toughest. szinte biztos, hogy nem egy pont fog Really have a dönteni. case for themselves, especially A with Seti and Cammy going győzelemre. down. A much harder threshold Főleg of úgy, points hogy to reach overall, but definitely have given kell themselves at least an Swizzyék is szereztek opportunity ki, to do ezért so. több mint You 20 see kill the fog top five kelleni lines gonna be held by Vidal Reason still teamnek at és Chapnek 499, but a az few of the első teams helyhez, inside the úgyhogy bubble are already down and out. szerintem itt az ideje, hogy Cringe and Noms, this is huge for them right now. Onto Sohan. gratuláljunk. They need this. And Noms they azért almost gets it cleanly, but Cringe goes down and that just doesn't work in their favor. 'Cause Hát, he's not Cringe really gonna be able to meghal. get him back up, so Noms is Azonban gonna have to try and fight for the FNCS egy alone. másik csapat But as I say, that upward vala hatch is előtt, nem tudom, right hogy there, potentially about to knock on the door, and we know their fighting prowess. Yeah, Noms wisely just getting out of the way, doesn't want to have to deal with those two. Yeah, the longer and longer he stays in the Mentség position like mennyire that, even if he kind of boxed up on high ground, that would definitely made him a target. Now he's looking at the troll under the bridge and try to really not let anybody pass him. Teeny. Tini közben You see how Trippet he úgy got that látszik elimination leszette a on the levegőből. tripper and just flying through the sky. Can't imagine he goes back to back. I Egy don't think he does. Prodoxy Kill still figured out közelebb a way van, to és stay most alive. meg már Noms fölött Just van, causing és problems Nomsot everywhere. próbálja That is what Teeny is known for being, right? megölni. He's known for being that menace in the lobby, the guy that's always just gonna be creeping, lurking somewhere, just a thorn in your side. He's done that so well. Gonna fly out of a picnic, making some good food, got some good dessert, but he's just buzzing around. He won't go away. Próbál Doesn't majd matter how many Stormsurge times you damage-et try to swat szerezni. him down. Azon. He's just one of those players that just can outlast everything, and even looking down Csak below, he olyan knows somebody sikerül-e? is positioned down there. He's just waiting. He knows Magából that the player has kinyert. to rotate and eventually leave Végül. that cover. I think he's Pedig gonna try vagy to hold the Újpest. spot, get the elimination, Vajon try to ki? go from there. Vajon kinyertem úgy? Nem tudom miért That's the kérdeztem shots meg, coming in de from above, Teeny. Know hát ha exactly what he megtört wants az to átok, do, when he érted? wants to do it. Isten részéről. And there's very few people that can deny him these opportunities. Gyerünk Noms. Geci. Ott passz meg. There you go. Noms Pedig taking 2-0. out the game. Teeny needs to hold Igen. his nerve here. The De banana most will nézzük, allow ahogy some time Tini here in próbál the meg storm. kijutni a körbe, ugyanis már 5-öt sebez a Storm, és nincs több HP híje. Muszáj lesz megpróbálnia. Hoppá! Szerzett közben egy killt, és mivel Szetiék kiestek a gameből, ezért ezzel gyakorlatilag már csak tovább biztosítja be a második helyét. Hogy We've seen little moments. We've seen Jól little csinálja, moments amit like csinál. this to where a solo, you almost gotta catch them out, and you look at their loot, they're like, oof, tough Nincsen spot for them to be in. sok But we HP-ja, always have kéne been szereznie. surprised today White after Hill-t these valakinek teenies a still boxába making be some kéne wonders happen. egy refresh Positions szerezni. himself inside of the Összesen zone, and he gets gifted a blessing. He has the front side as well, so 15 he doesn't darab have to buildje travel far, marad, but there's so many és teams all most around. hátba He's lövik just trying nagyon to create durván. space, 2 HP. 2 HP-ja maradt, Rocks are on the és other side. They're vége knocking van out the számára door, is a and meccsnek, he is answered by getting taken down. és itt van. You see Tényleg Vanya nyert just Fadi ellen, continuing hát to spread the gap. Oh my god. Goes one, it goes back to back shortly Ja. after. The victory lap is real. Ja. De amint láthatjuk, a Védál és Rezon még élnek,
hogy ők esetleg abban a második helyben talán beleszólhatnak. Bár a negyedik hely csapat, mert és több mint 100 pont kell Rezonéknak, úgyhogy valószínűleg az a második hely Tini és Cseppnek be van biztosítva. Rezon és Védel nagyon kapja az Az át. Basz meg. Késő van. Tegyük annak, hogy az átkot szórják rájuk. Vanyak mindig egyedül van, vagy nem még, mert azóta újraélesztette Swizit, de Swizi újra meghalt, és Vanyaknál most már nem csak egy lega SMG, hanem egy lega Shoti is van. Mindene megvan a csapattársán kívül ahhoz, hogy megnyerje ezt a gémet is. És ez már a negyedik győzelme lenne. Azt vettem észre, ide is jönnek már be a franciák. Mi? Fortnite-ba. Hát a Carmine korposok. Ah. Ezek nem biztos, hogy franciák, csak szerintem most mindenkinek. Most megnyerték a Rocket League-et, és most beeszik magukat a Fortnite-ba is. A City is Carmine korpos, a Merces meg a Malibuka is Carmine korpos lett, ugye? Pedig ők azt hiszem polandok. Meg a... Az Európában szerintem a gamingben így 3-4 rész az így francia e-sport csapat, és így ennyi. Ami így számít is. Vitality, Thomas HD és Crazy low groundon próbálnak és elsúnyulni. Zésnek lehet, hogy legszedély. They already have their global championship spot. It's about cementing their legacy and their name on this region as Andalex and Sato move and groove and once again going to the front side of the zone, changing layers. Ezért a top 5-ben esetleg lehetnek változások, hogy ki kapja meg azt a Global Championship helyet, és Sneezy és Podasai van a high groundon. Sneezy is már egész égi motoros. Vanyak közben hozza itt a szóló klácsot, hozza itt a pontokat, tök fölöslegesen, ugyanis már megnyerték a versenyt szinte biztosan. Lex és Csicsó közben lemegy a földre Csicsó, és Trulex egyedül marad 22 HP-val, muszáj lesz valahogy kimenekülni ebből a szituációból. Muszáj lenne elhasználnia azt az egy Chucksplash, benn van a körben, meg kellett volna ölni a Fastrokit, nem sikerült neki, de Fastroki meghalt. De most már Sato és Andilex vannak a high groundon, ha jól láttam. Vanyak még mindig él. Rezon egyedül maradt, ugyanis Védel meghalt. Rezonnak csak 20 HP-ja van és nincsen white híja, úgyhogy muszáj lenne refresh szerezni valakitől, vagy óvatosan lenni a körtől, de mire ezt kimondom, már meg is hal. Vanyak még mindig. Nagyon sok minden történik a képernyőn, gyerekek. Szóval Saito és Valiant, vagy Saito és Andilex vannak a high groundon, Vanyak még mindig él, Thomas HD és Queasy még mindig élnek. Thomas is lement a földre, Queasy medkitel a Stormban próbálja kihílelni a Stormot. Nem valószínű, hogy innen be fog érni. Ja, de igen, mert felé húz a kör. Meg kéne próbálnia bejutni valakinek a boxába, szerezni refreshen, és 2 buildje van mindössze. Talán még nekik lehet esélyük egy jobb game-el bekerülni a Global Championship-be, de miért? Nekik semmi, vagyis hát igazából nekik csak a több pénz érdekében van esély, van értelmük túlélni, ugyanis ők az előző majoron már bejutottak a Global Championship-be, ők lettek a másodikok, ugye? Andilex és Saito ugyanis azonban Andilex és Saito még talán bebugol comeback, és Saito és Andilex nyer.
Nagyon sok minden történt itt a végén, és nem tudom, hogy mit mondjak. Egyszerűen nagyon nehéz ilyenkor kommentálni. Nagyon komoly. And a bit of misfortune there from Comeback and Blaha that leads to their success. And we'll see if it was enough for them to go to the Global Championships. I mean, they were fighting from a behind position. They've been excellent today. If you were to look at just the leaderboard for today alone, they'd be going straight to Globals 100%. But after a poor start in day one, they had to have this big day to catch up. And we'll find out if they... 888 pontjuk le. Hát, mondjak. Nézzük. Ki lett az, aki bejutott a Global Championship-be? Látod? Ki az, aki nyert? 250 pont különbség. Hát igen. Óriási fölényány. Swizy és Vanyak. Gratulálunk nekik. Az első helyhez hazavisznek $170,000, és gyakorlatilag egy helyet nyertek a Global Championship-be. Akár csak Pini és Csepp, akik azt hiszem $120,000 vihetnek haza. Ez Cseppnek az első, a legelső Global Championship-je lesz valószínűleg. Hogyha ugye ez az első Grand Finals-e volt, akkor ez az első Global Championship-je lesz, szóval neki is gratulálunk. Kami és Seti lett a harmadik, végül 600 kerek ponttal. Szóval Rezon és Védál szintén nyertek egy helyet a Global Championship-ben. Nem emlékszem, hogy az elsőn ők már bejutottak-e, de most itt biztosan szereztek maguknak egy helyet, akár csak Kami és Seti, akik múltkor nem sikerült bejutniuk. Andilex és Saito végül ezzel a győzelemmel 2 ponttal megelőző Mörszecset és Malibukát bejutottak a Global Championship-be. Ugye Mörszec és Malibuka most nem jutott be, de az előző Grand Finals-t ők nyerték, szóval nekik ezzel már nem lesz problémájuk, ők is benn vannak ugyanúgy a Global Championship-be, akár csak Heroic, Thomas HD, nem tudom miért mondtam, hogy Heroic, tehát Thomas HD és Kvízi, akik az előző Grand Finals-ben ugye másodikok lettek, gyakorlatilag ugyanez volt a sorrend itt a 6.-7. helyen, itt az első és a másodikon. Tyson és Vino végül 11-ek lettek, jobbnak nézett ki a mai napon a kezdet, de végül nem sikerült ennél följebb jutniuk, nem sikerült bekerülni top 10-be. Itt van Noms és Cringe, akik a második helyre indult mai nap. 12-en végeztek végül, úgyhogy nekik se jött össze úgy ez a mai nap, ahogy szerették volna. Flix és Jenisnek sikerült végül javítania a kezdéshez képest, de nem volt az elég ahhoz, hogy bekerüljenek a top 10-be, vagy a top 5-be akár. Hogy a 20. helyen végeztek végül, az előző napon jobban teljesítenek, akkor talán lehetett volna esélyük, és végül itt van Pink és Vico. Ők nekik most sem ment túlságosan jól ez az FNCS, a múltkörin sem sikerült igazán teljesíteniük, úgy 32. végeztek végül. Talán ők az a csapat, akik ismertek, és sikerült túl jól teljesíteniük, úgyhogy hát ja. Gratulálunk a győzteseknek, Swizynek és Vanyak. És Swizzy and Vanyak, Chap and Teeny, what a performance from Chap. We mentioned earlier that this is the best debut in the last couple of years we've seen from a new player in Europe making their debut in Grand Finals. Magukat a Global Championship. Without them. Vidil and Breeze, an incredible performance today. And last but by no means least, Csak after the way kétszer that they az így. performed on day 2 Szerintem of these akkor a finals, legközelebbi and Saito, ember, aki I legközelebb mean, van a mini top minor. 5-höz. These
guys turn Aha. it out. Tudom. After day number one, Hát de várj, és hogy valaki már mással van, akkor majd. 46 on the Ezt mondtam. leaderboard. 46. A lot of people would have looked at that and said, yeah, Ez that's volt it, az, go amit next, kérdeztem, go next tudod, season, it's not Ja, happening. ja. They came out of the gates today and they just proved all of those doubters wrong, putting French Fortnite back on the map for duos. And this is a duo that now they have to continue that momentum. That's going to be an absolutely incredible feeling for both of them just to clutch it up in that last game. And of course, Takata in some style. I mean, even from day 1 to day 2, from the last match, literally, they were 11th place, Mini. They were in 11th, not even in top 10. And the Victory Royale put them on the borderline. Rezon és Védel is nagyon nagyot comebackelt végül a negyedik helyre. But they've secured their golden Szép, ticket now, szép. and you know that they definitely have a smile on their face. Well, let's take a look at the standings as well, because it will be nice to see who else made it into the top 10. It's not just about global championships, it's not just about the active champions, but of course, how much money our Duros have earned. And I mean, that's such a generous first place prize pool for Swizzy and Banyak. They're going to have great spending money for Dallas. But also, as you can see, Pixie and Works were earning themselves 15k in 10th position. And you know what, we've got another major coming in just a few Volt már short több is weeks egyébként, as azt well. tegyük hozzá, There tehát are volt már always több is opportunities bőven. to still get Bőven another spot in volt those már all több important is a global championships. It's nyeremény. interesting as well because when you look at that FNCS-en. top 5, none of De those duos had emberenként already ennyi, booked vagy their spots in global csapatonként? Csapaton. championships. Mert Tehát ezt elosztják Sashimala, Buka, kettővel, Queasy, plusz még ugye adók, absolutely dominated csapatának major number one, adó. just come outside Ott the nincs olyan top sok adó. 5. It's like it was scripted, I have to say. Úgyhogy Takata. Epic Games If you adó. took out number 1 through 5, you took out the top Obviously, 5 duos. We yeah. literally just have a replica of Major 1, right? Hát, hogyha valaki mondjuk egy Victory Cupon nyer $100, az azt hiszem 70-et kap. I know they're not complaining. Quick 50, quick 40k. Hát, hogy ilyen 30%-ot elvisznek. Akkor miért idek oda annyit kaphat? Egy kerek szám legyen, érted? És 72-t kapnak, azt hiszem, hogy nem ilyesmi. Aztán nem tudom. Magyarok. Nem. Nem tudom. Switching drops, as I mentioned earlier. It was a real tough task for them today, and it's been a very, very tough season. Not quite qualifying, but I know they'll come back stronger next season because they're. Biztos, hogy nekik is van adó, Well, szóval... if you guys watching this want to see the best players in the world at Fortnite do what they do incredibly well, then you are in luck, my friends, because Global Championships are coming to Dallas, Fort Worth, Texas on the 7th and 8th of September, and tickets are now available. Do not miss 7. your és chance 8-án to see szeptemberben. these duos on stage and get inspired. Copenhagen last year was Na, just the ülök, most akkor lesz incredible vége a seasonnek experience, valamikor. and I feel jealous of every single one of you that gets to go. Mert lesz and még egy cheer on the major, guys tehát and lesz of még course egy cheer on Grand Fabulous Finals. talent as well. Speaking though of globals, obviously we've got North America coming up soon. The competition has been kind of predictably dominated by Peterbot and Poyo so far. You know, North America last night, Zeke was given a big chat on the desk about how Aha, elvileg Peterbot és a it's the best társa region dominálják and, you know, ennék. maybe doing Europe down a little bit. Azt így. But actually, having watched our action today, I'm not sure Peterbot. if anything can top it, Mini Miner. Yeah, I think for us, Péter Hobot. here on EU, Péterbot it az was a amúgy really, really exciting nagyon grand sokszor finals. lett. Going into it, we didn't have that one Péter team that we Hobot. were like, Meg this is izé. the team that are favorites. Meg, And I think, I mean, judging by Mine 11's picks yesterday, Gyanúsítva the csalással. five teams most likely to win grand finals, Új, Swizzy jó. and Vanyek weren't on it, right? So it just shows De that nem, hát there are olyanokat so csinált, many hogy different names, or were so many letrekkelte different names going tökéletesen a into pajt, this és weekend utána that tovább could have vitte a taken it falra home. is. And for Swizzy and Vanyek to put on a Hát, performance as they did, meg even when they weren't necessarily olyat favorites, they didn't rántott, have the tök best drop random, spot with the most OP loot and all that sort of stuff. hogy ja. I think it's just a testament to how good they are. So yeah, I think EU's definitely been a spectacle this season again. Péterbot. I'd have to say, Takara is obviously a testament to how great Europe is. The fact that you get up at like 5 a.m. in the morning so you can come and join us on Europe, right? Am I right? Sleeps through an Yes, Richard? I mean, it's true. Well, there you go. I think we got to lay down the gauntlet to Zeke and friends to impress us tonight. But you know what? Like, I'll put my hands up and I will say that I know. Nézzük. Cash cap, but there's no fucking way I'm playing that in this off season. So yeah, I'm gonna try and go live on like in 2 days, okay? On Tuesday. Maybe I'll be live. Okay. I'm
might go live tomorrow as well, but I need to get in a couple meetings, and then I want to enjoy the Csó, sun. vanyak az már kis lépett a faszomba, azt viszi lesz csak mondogatja stream, vagy W. This I just watched this region today. Why the fuck would we go to NA? This shit looks so easy, bro. Like, this shit actually looks so easy. Twizzy and Vonikek were in Storm. Azt megszólózni, vagy mi? While getting keyed. Szerintem And then igen. they Vanyak got egy top 5 last game. Oh, you mean watch NA? Oh, okay. Thank you guys. Thank you. Yeah, I'll see you guys tomorrow, okay? 19 I éves. know I said NA, bro. Fuck, man. I know I said it, bro. I woke up at 9 a.m. today, bro. Aye. Like, it's not my fault this girl gave me a blowjob. De ennek miért van ilyen angol accentusa? Haló? Let me sleep. Kinek? Oh. Kinek? Na vanyak. Yeah, it's a hard life. Все произошло как надо было. Really hard life. Правда, мне De vanyak nem is tud játszani. там почти Blame it on her, двое chat. triple Blame it on coins, her. когда я убил двоих. Это я... Lehet, hogy ő csak most nem tud, de esküszöm neked, hogy a Pali az csókolja az editeinek a felét. Мы просто на скатку выебали. Nem De rosszból miért beszél mondom. úgy, mint egy angol? Haló? Give me a break. You don't understand. Yes, bro. You don't understand the fucking Yes, bro. grind, bro. You don't understand the bro. grind I'm about to go on, man. Ирочка. Holy. НГ. Вот и думайте, кто лучшие игроки в этой игре. Стою, Скотт, Ваня Кек. Спасибо, Мибиха. Hallod, milyen Да, Aha, angolul az beszél? tényleg angol amúgy. спасибо большое. De szibácsja. Как-то так. Как-то так. Aktaták, faszom. Это Menj жестко. már a Это picsába. жестко. Itt van. Szer. Na, ez meg bejött a Сегодня в Malibuka a Мак, chatre. Да, в принципе, можно. Я Я директ. еще хочу кое-что в магазе купить, попить. Наверное, сок возьму себе. Посмотрим. Ah, tényleg kurva angolul beszél. Ja. Nagyon jól beszél angolul. Srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok a mai este. Legyetek. Éjszakát. De legalább szar. És majd öttől. Na jók lehet. Vagy hamarabb? Nem. Jók lehet. Na. Sziasztok. No.